Indult? Az előbb nem indult el. Na, halihó, sziasztok! Azt hiszem, hogy minden szuper és rendben van, hangom van, királyság. Na, a múltkor volt egy vlogom, és nagyon volt egy pár, nem sok, de azért volt egy pár kedves visszajelzés, és úgy döntöttem, hogy érdemes lehet ebben foglalkozni. Közben betöltem itt a YouTube-ot, mert most élőben csinálom, a múltkor nem élőben csináltam. És nem is a számítógépen csináltam, hanem a telefonomon, és nem is lett olyan jó a kép minősége, mint amit akartam volna. Azt hittem, hogy ha szembeállítom magammal a telefont, akkor jobb lesz, de nem, nagyon szemcsés volt a kép. Szóval most inkább azt csináltam, hogy a megvakító lámpáimat beállítottam, és akkor a Logitech webkamerával hozom a képet. Na, szóval igen, hát ez mikor volt? Egy pár napja volt, hogy vlogoltam, és hát azóta annyi történt, hogy leadtam a könyvet, mármint a nyomdának nem a borítón belül minden benti részt. Szóval nem kézirat, nem tudom, hogy kézirat-e, mert betördeltem, meg mindent megcsináltam. Szóval elméletileg ez egy full nyomdakész anyag, csak még a nyomda nem válaszolt, néha lassan válaszoltak, volt, hogy ilyen másfél hét volt, hogy kaptam választ, de mindig rendesek voltak, meg minden, szóval utána ment a levelezés, csak így nem tudom, hogy hogyan működnek, mennyi munkájuk van, stb. Szóval a lényeg az, hogy leadtam az anyagot, de előtte azt csináltam, amit azt hittem, hogy nem fogok megcsinálni már. Még egyszer elolvastam a történetemet, még egyszer elolvastam a könyvet. Azt csináltam, hogy fogtam a iPad-et, ugye elmutatom, feltöltöttem felhőbe a PDF-et, amit csináltam, és ne a második könyvvel kezdjem, bár úgyse lehet elolvasni majd semmit. De a lényeg az, hogy fogtam, és akkor lényegében azt csináltam, mint amit egy szerkesztő csinálna. Na, túl világos, persze, hogy túl világos. Ó, iPad. Ó, iPad, nehogy lenyíljál fényerőállító. Ah, na, szuper. Tehát azt csináltam, mint amit remek, még mindig. Vagy mondjuk az is igaz, hogy belevilágít a lámpa, szóval nem csak az fényes, hanem a lámpa is. Na. Lényeg az, hogy ott vannak ilyen kék aláhúzások, mindjárt a másik oldalon van. Itt az ujjamnál lehet látni. Ott kékkel alá van húzva, meg ott is. Na az, hogy fogtam, és akkor így valami Apple pennel fogtam, és aláhúztam, meg kijavítottam, meg minden, amit még észrevettem megint. Ugye az a baj, hogy el lehetett volna küldeni az anyagot olvasó szerkesztőnek, de egy ilyen kétkönnyű szöveget szerintem 100 000 forint alatt nem sikerült volna leellenőriztetnem. Szóval a könyv tele lesz hibával, ebben tisztában vagyok, most is rengeteg hibát, több száz hibát találtam, elgépelést, helyesírást, volt, hogy a folytogat volt pontos évvel írva, máshol jól írtam, csak egy helyen mondjuk pontos évvel írtam. Meg azért bőven voltak ilyen T betű valamelyik betű, vagy szó végén, aminek nem kellett volna ott lennie, meg az elrontottam, hogy mit tudom én, lehet, hogy kicseréltem egy szót, tehát leírtam egy mondatot, és akkor az alma, és aztán pedig kijavítottam például körtére, szerintem nincsen alma meg körte szó a könyvben, de mindegy. De a lényeg az, hogy kijavítottam körtére, és akkor az maradt ott, és azt nem vettem akkor észre. Szóval ilyen dolgok vannak, de ezeket most elvileg kijavítottam. Elolvastam a könyvet
lényegében 2 nap alatt az 15 óra volt. Ez az iPad írta, hogy mennyi ideig van bekapcsolva a képernyő, és 15 óra volt elolvasni a könyvet. Ugye, elejétől a végéig, és ja, jó hosszú könyvet írtam. Jó hosszú könyvet írtam, mert amikor előtte elolvastam megint, akkor az egy hónap volt. Igaz, közben mást is csináltam, nem úgy volt, mint most, hogy így nem tudom, tehát, hogy most már így lényegében be volt tördelve, akkor meg még rajzoltam is közben, meg más projektet is csináltam, de úgy összességében egy hónap volt elolvasni a könyvem, most meg így 2 nap alatt bedaráltam, és igaz, akkor, amikor egy hónap volt, akkor még dolgokat írtam át, tehát volt, hogy így visszamentem messzire a történetben, fogtam, és akkor kihúztam, átírtam valami másra. Nagyon sokszor volt az, hogy valamit megvált, vagy valami történt a könyv későbbi részében, ami viszont ütközött az elején lévő részével, tehát ezt meg kellett mindig találnom, ki kellett javítanom, át kellett írnom, hogy a szabály, mit felállítottam, világ vagy események sorozata, az okokozat működjön. Most úgy érzem, hogy egész jól sikerült az okokozat meg mindent helyre rakni. Tehát én szerintem a legtöbb dolog most jól működik, nem nagyon hiszem, hogy logikai bukfenc lenne benne. Ilyen plot hole, amikor a sztorid nem működik jól, mert valamit elrontottál, és például olyan gagyi pólóban vagy, mint én most. De a lényeg az, hogyha a plot hole van, tehát amikor azt mondja, hogy valaminek nem szabadna megtörténnie, de mégis megtörténik. Hú, milyen híres plot hole-ok vannak, biztosan a Star Wars-ban is, a Marvel filmekben biztos rengeteg van, de azt hiszem szerintem a Star Wars-ban az, amikor az ilyen plot hole, amikor így a, nem tudom én, van a középső film, a Jedi, nem utolsó Jedi, szóval se tudja, ami az újak közül, amit nem az Abrams rendezett, hanem a másik. Annak például a hiperőrugrásos dolga, hogy átszakítja az űrhajó a másik űrhajót, azt szerintem egy plot hole. De mindegy, szóval vannak ilyen dolgok. És, de azért igyekeztem arra, hogy ne legyenek ilyen hülyeségek benne, hogy valaminek nem szabadna működnie, és mégis ott van. És jó, ezen is túl lettem, utána még ugye utána ide kellett ülnöm a géphez mindent egyesével, amit aláhúztam, átírtam, meg minden, azt át kellett javítanom, meg minden. Szóval így lett 324 és 324 oldal a 2 könyv, pontosan 324, 324. Szóval ja, egy ilyen, lehetett volna amúgy még ennél is sokkal nagyobb a könyv. Eredetileg sokkal nagyobbra tördeltem be. Ilyen 800 oldal fölött volt. És muszáj voltam a tördelésnél lejjebb venni a betűtípust, tehát lejjebb venni a betűméretet, bocsánat, a betűméretet, a betűközt, de azért igyekeztem mindent úgy hagyni, hogy még olvasható legyen, és remélem, hogy olvasható lesz. Én szerintem olvasható lesz, hogyha az iPad képernyőn nem tudtam olvasni úgy, hogy egyszerre 2 oldalt mutatott az iPad, akkor én szerintem azért olvasható lesz a könyv. Aprók lesznek a betűk, kisebbek, mint amit szerettem volna, de ez könyvenként akár 1000 forinttal is olcsóbbá teszi a könyvet, mert annyira le kellett. Tehát, hogy így tényleg volt nagyobb sorközöm is, azt is lejjebb vettem, visszább vettem. Tehát, hogy nincsenek ilyen nagy bekezdések, mint amit mondjuk egy újságcikknél csinálok, mert újságcikknél van egy bekezdés, akkor mindig hagyok ki sorközt. Itt nem, itt nagyon oda kellett figyelnem, vagy eredetileg úgy volt, de aztán fogtam a szerkesztő programban, az Affinity Publisherrel dolgoztam, és akkor mondom, jó, eltörlöm ezt, ez pazarlás lenne
a papírra, mert rengeteg oldalt számít. Tehát ilyen több száz oldallal kevesebb a könyv így, mint hogyha lennének sor között. Szóval ez is egy olyan dolog volt, ami ilyen kompromisszum volt, mert tényleg szerettem volna egy szép, könnyen olvasható, sőt, még diszlexia betűs típusos könyvet is akartam csinálni. Nem mondom, hogy nem lesz, lehetséges, hogy bevállalok, de az az igazság, hogy 10 darab könyvet például ilyen diszlexia betűtípuson legyártani, lehetséges, hogy nem annyira kifizetődő. Nem tudom, mennyibe kerülne egy könyv, lehet, hogy rákérdezek, de a diszlexia betűtípus jóval nagyobb, és próbáltam megkérdezni egy ilyen diszlexiás blogolót, de nem válaszolt nekem, mert tényleg azt akartam, hogy megkérdezem, hogy figyelj el, hogyha a betűtípusra ilyen tényleg így változtatok, hogy könnyebben olvasható legyen, akkor az nagyobb lesz a könyv, de megéri megcsinálni, mert viszont muszáj, hogy mégiscsak kicsi maradjon, de nem válaszolt, szóval fogalmam sincsen. Van hangom, nem? Van, szupi, van hangom. Ja, szóval ezt még nem adtam fel, ezt a dolgot, meglátjuk, hogy mi lesz belőle, de és egyelőre örülök, hogyha az első 100 példája, mi 6 belőle amúgy a Széchenyi könyvtárnak kell, hogy menjen, cserébe 5% áfa lesz rajta. Szóval, hogy így hogy lesz a dolog. Tényleg amúgy azon gondolkodom, ha egyszer megfizettem az áfát, akkor miért kell még egyszer? Meg kell fizetnem kétszer az áfát, vagy ne? Valaki ért ehhez? Fogalmam sincs, hogy fogom értékesíteni. Magánszemélyként. Tényleg. Nem tudom. Nagyon toltak velem. Aztán... Mit csinál a papagáj? Ti nem halljátok, de nagyon csipog. Hát megnézem, mit csinál. Mit baj van? Nem csinál semmit, csak a csengőjét püppöl, és így elég vinnyog közben. Hát megnéztem már, hogy mi baja van a madárnak. Hát beakadt mondjuk volna, arra gondoltam már, hogy beakadt a szárnya, vagy valami, de hogy is csak idegeskedik. Na mindegy. Hello Bertold! Szia! Ja, szóval, na, igen, ez most így akkor remélhetőleg halad. Most, hogy elküldtem a anyagot, azt hiszem meg tudom nektek mutatni a borítókat, megmutatom nektek. Aki már bejön erre a vlogra, akkor az kapjon valamit, hát nem nagy cucc, de mármint úgy nem nagy cucc, hogy nem tudom, hogy ez most valaki kivételesnek érzi magát azután, hogy én ezt most így megmutatom. De megmutatom, hogyha valaki itt van, akkor ez lesz a borító. Csinálok egy új jelenetet neki. És akkor mindjárt látni lehet majd, ha megtalálom a... még nem ez a végleges borító, tehát azért még az hozzá tartozik. Tehát ez az egyik borító. Úristen, kicsit magasabb, nagyobb a felbontása, mint ami befér a képernyőbe. Igen, szóval, ja, picit nagy a felbontása. Ez az egyik borító terv, még nem feltétlenül így, nem tudom, hogy hol lesz majd az, hogy első rész, vagy első kötet, vagy igen, kötet, azt hiszem, hogy kötet, igen. Nem tudom, hogy hol lesz, illetve még nem tudom pontosan, hol lesz a szöveg, meg mekkora lesz a szöveg, de ez az egyik. A másik borító, mert hogy ugye 2 lesz, az meg ez lesz. Ezt viszont tényleg nem lehetett még sehol se látni, csak ugye ott is az van, hogy még nem tudom, hogy hol lesz.
Na, hát egyből exkluzív tartalom, látod, itt van. Ez lesz a másik borítója. Szóval ez egy-két főszereplő. Hát a 4-ből lényegében. Ugye van a olvasó, az amúgy egyes szám első személyben van, de múlt időben, és akkor ugye ez a 2 karakter, meg még egy karakter, akik így tényleg ilyen főszereplők. Ja, amúgy még esetleg. Ja, tegnap csináltam könyvjelzőt a a könyvhöz, ugyanis úgy tervezem, hogy ha valaki már úgy dönt, hogy megveszi, tele lesz hibával, mint mondtam valószínűleg, de azt szeretnék ajándékokat adni majd hozzá, szóval lesznek majd képek, meg könyvjelzők, több is, aki megveszi mondjuk esetleg tényleg kézzelfogható formában, akkor az ilyen ajándékokat fog kapni majd, és aki hibát talál a könyvben, azt majd, hogyha kéri, akkor ezeket a képeket, például akár ezeket is, de bármelyiket, egy csomó illusztrációt csináltam, annak elküldöm azt, amelyik tetszik neki. Csináltam egy ilyen bocsi képet is. Hogyha valaki hibát talál, akkor elnézést kérem. Mondom, nagyon sokba került volna egy lektornak a alkalmazása, lehet, hogy 100 vagy akár 200, vagy lehet, hogy még több ezer forint lett volna, és mivel rajtam kívül még soha senki nem olvasta el a könyvet, ezért egészen biztos tele lesz hibával, mert lényegében akármikor belenézek, lehet, hogy találok valami hibát. Tehát szinte akármikor belenézek, találok egy hibát, de úgy, hogy már nem tudom hányszor átolvastam is. És ez azért is, tehát viszont egyszer el kell engednem, tehát nem szórakozhatok vele, nem tudom, egész végig. Tehát muszáj egyszer elengednem. Szóval ez az egyik könyvjelző, ez lesz a másik könyvjelző, ja, az nem, az előző az nem könyvjelző, ez a másik könyvjelző. Szóval, ja, ilyenek lesznek például a képek. És mondom, majd lesznek ilyen kis, talán meglepi dolgok. Milyen ismerősöknek kellett volna akkor. Az a baj, hogy mert hogy így, hogy olvassák el, arra gondolsz? Én próbálkoztam avval, hogy van-e valaki, aki elolvassa, de az az igazság, hogy mondom, ez a könyv, ez nem, most jött el, nem tudod, 15 óra volt nekem most elolvasni a 2 könyvet, ami valljuk be, ha most valakinek odaadom, hogy figyelj, olvasd el, de még szóljál, ha hiba is van benne, az nem, neki még akkor se, hogyha akarja olvasni, akkor se 15 óra lesz. Tehát, hogy így, mert akkor elkezdi esetleg kiírni a hibákat, vagy valami. Szóval, szia József, hello! Szóval az a baj, hogy tényleg próbálkoztam, volt is Kobak Pitlovagok Discordon felajánlotta, és ő az első, hát nem tudom, 3-4 fejezetig voltam akkor sztoriban, amikor elkezdte olvasni, tehát hogy így, mert ugye akkor még az elején volt, és bár utána nem volt már ideje olvasni, de azt mondtam úgy, hogy érdekli, meg minden, és akkor ő olyan jó, nem adott arra vonatkozóan visszajelzéseket, hogy mi rossz, de adott annyi löketet, meg mit tudom én, energiát, hogy én folytassam. Vannak, hát lényegében akár mondhatjuk, hogy tényleg így kimondhatjuk, hogy nem mondom ki. Nem mondom ki, mert akkor a YouTube demonetizálja a videót, nem mint hogyha kapnék belőle 5 forintnál többet, de akkor sem mondom ki, vannak benne olyan jelenetek, igen, ilyen felnőtt jelenetek, ezt nem mondhatom ki.
Szóval vannak benne felnőtt jelenetek, és abban például nagyon nem voltam biztos, hogy jó-e. És nagyon örülök neki, hogy akkor elolvasta, és akkor azt mondta, hogy az jó. És hogy tényleg izgalmas, meg jól sikerült, meg érdekes, és ezért még került bele egy pár a könyvbe, de nagyon sokat vaciláltam, hogy egyáltalán kell bele, akarok-e bele, vagy nem. De például az nekem elég volt, hogy azt mondta, hogy tényleg jó lett, és érdekes volt, meg minden, szóval ezért úgy döntöttem, hogy akkor lehet benne, és lehet benne több is. Márpedig, mint látjátok, az egyik karakter, az hát szerintem nem kell mondani, hogy ez egy White Demon, szóval így kár lett volna valószínűleg kihagyni a vele kapcsolatos dolgokat. Szóval, ja, igen. Szóval lesz benne olyan is. Később még rátenni, nem, a borítót még nem kellett leadnom, mert a borítót az később mondják meg, hogy milyen vastag lesz a gerinc. Mert egyelőre kell várnom, hogy az a papír, amire én akartam, mert először ilyen fehér, ez is izével kapcsolatos, az a térkép a világhoz. Itt, folyamatosan, vagy többször kinyomtattam, hogy milyen méretben van, el lehet-e olvasni a betűt, nem látszódik a nagy fény miatt, hogy el lehet-e olvasni a betűtípus, meg például az, hogy ebben a méretben ez látszódik-e, meg mit tudom én. Szóval ez ráadásul egy lézernyomtatóval nyomtattam ki, képek aromtatására nem jó, és mégis el tudtam lényegében olvasni, szóval úgy voltam vele, hogy akkor működni fog nálam is, amúgy meg tudom mutatni ezt a térképet, mert hát ha egész büszke vagyok rá, azért basszus, megcsináltam egy térképet. És egészen pontos, mert mint a sztori szerint végig lehet menni rajta. Na most azt nézem, hogy térképkész kicsi, de ez miért ilyen sötét? Jó, akkor legyen a sötét. De ez nem, ez miért ilyen sötét? Map, még egyszer, térképkész kicsi. Na, hol van a térkép? Ja, nem nyomtam rá. Itt van. Szóval kinagyítom így. Ja, így megcsináltam. Ez vettem egy térképkészítő szoftvert 10.000 forintért, egy 12-ért. Szóval, hogy konkrétan azért nem kevés pénzbe kerül, és nem is fog kevés pénzbe kerülni ez a könyv, de amúgy egy csomó város, falu, meg ilyenek, a Vének, Pusztacsó, Kaszó, meg Kasző, meg mit tudom én, meg Litka, Egérszög, meg minden, ezek amúgy létező magyar települések. Tehát, hogy nem 100%-ban az összes település, nem mindegyik magyar település, de a legtöbb olyan, ahol ilyen 100-an vagy 50-en laknak. Tehát, hogy ilyen nagyon kis falvak. Szóval, ja. És a 18-as karikát ugye azért nem raktam még rá, hogy visszatérjek, mert azt a papírt még be kell rendelni, ezért még nem is tudom, hogy pontosan milyen lesz az anyagára a dolognak, de talán nem lesz sokkal drágább, csak ugye minden nap romlik a forint, szóval akár még nagyon drága, még drágább lesz, mint ami eredetileg. De nem akartam ilyen papírra, ilyen fehér fénymásoló papírra csinálni, akkor legyen már ilyen könyves. Csak avval az volt a baj, hogy a fénymásoló papír az még elég vékony. Tehát meg tudták volna csinálni azt, hogy akkor a 650-660 vagy valami ilyesmi oldalt egy könyv legyen. De az a papír, amit én akartam, a sárgás, az viszont már ennél vastagabb, és az amúgy olcsóbb érdekes módon, de az már csak 2 könyvbe fért bele, szóval a lényeg az, hogy még ki kell majd számolni, hogy mekkora lesz a 324 oldalnak a vastagsága, és akkor utána, ha megvan, akkor el tudom küldeni a borítót, mert meg tudom majd csinálni. Köszönöm szépen, hogy azt mondod, hogy jó lett, remélem, hogy jó lett. Igyekeztem részletesre csinálni, meg minden. Még van lehetőségem változtatni rajta, mert a borítónak a hátoldalán lesz majd a térkép, hogy egy jobb minőségben látszódjon.
Szóval a borítónak a belső oldalán lesz a térkép, lehet, hogy nem az a legjobb hely, viszont így lehet majd látni, és talán így olvasható vagy figyelhető lesz. Hát mindent én csinálok, tehát ugye ez a lassan olyan képben, annyira képben leszel, hogy könyvkiadót is nyithatsz, hát mindent én csinálok, mindent. Tehát így egyedül azt nem, hogy ugye nem én nyomtatom ki, mert nincsen nyomdám. De mindent nekem kellett csinálni, majd nem tudom, hogy olyan lesz, amilyen, vagy jó lesz, vagy valami. Annak örülök, hogy most is elolvastam a könyvemet megint. És nem untam, pedig én írtam a saját könyvem, a saját történetem, és ismerem, tudom mi történik, hogyan történik, meg minden, és nem untam, és úgy éreztem, hogy egész jól eltaláltam így a flow-t benne, hogy így hogy egymás után jönnek a dolgok, az szerintem így egész jó ütemben vannak. Tehát, hogy sikerült eltalálnom az ütemet, hogy hol vannak rossz, vagy ilyen kellemetlenebb részek, hol vannak esetleg vicces dolgok, hol van. Tehát, hogy így szerintem egész jól eltaláltam az ütemet. Amivel nagyon sokat szenvedtem, az például az nagyon nehéz volt az utolsó fejezet, az volt, hogy többször is átírtam, mert eredetileg amikor megírtam, akkor is csak a feléig, és akkor utána akkor döntöttem úgy, hogy akkor elolvasom az egész könyvet, és újra, akkor átnéztem, meg minden aztán utána megint átírtam, vagy befejeztem valahogy, aztán utána gondolkodtam, hogy hát ez nem illik a karaktereimhez ez a befejezés, mit kéne kitalálni, és akkor megint átírtam a legvégét, szóval az kicsit nehéz, nem is biztos, hogy a legjobb, az első könyvnek a legvégére vagyok a legbüszkébb, azt szerintem nagyon jó lett. Arra büszke vagyok, mert szerintem jól kitaláltam, meg jól megcsináltam. A másiknak is szerintem jó a megoldása, nem spoilerezem, de természetesen a saját történetemen. Szerintem annak is jó a megoldása, bár nem mondom azt, hogy teljesen büszke vagyok arra, vagy teljesen elégedett vagyok arra, hogy a cselekmény történik. Tehát az egymás után történő dolgok. Ja, hát én remélem, hogy azért... Ja, amúgy az a tervem, tehát azt azért elmondom, hogy a könyv, a fizikailag fogható könyv, az azért egy 5-6 ezer forint valószínűleg lesz a két könyv együtt. És akkor még a plusz a posta. Viszont az a tervem, hogy a digitális kiadás, a Google Play, az Apple App Store, meg az Amazon, ezeket tervezem, hogy így digitálisan is kiadom. Ezek viszont olcsóak lesznek, körülbelül fele annyiba fog kerülni. Szóval ehhez viszont nem fogok majd extrákat adni. Ja, de egyet. 3D modellt megkapjátok a főszereplőről. Azt hiszem, hogy azt is meg tudom mutatni. Az egyik főszereplő 3D modelljét. Azt lehet használni VTuber programokban, meg... Várjatok. Ha már itt van a tablet, akkor az a legjobb, ha ott mutatom meg. Most elindítottam egy programot, de nem azt akarom. Mindjárt megmutatom. Szóval ezt a karaktert bármelyik ingyenes VTuber programmal, vagy VR chatbe is be lehet rakni, és ez járni fog majd a digitálishoz is, meg a fizikai könyvhöz is ajándékba. Tehát, hogy én mondom, hogy ilyen kis extrákat azért csináltam, meg csinálgatok. Nem tudom, hogy mennyire lesz most pontos, mert kézben fogom tartani a dolgot, és akkor mindjárt megtalálom, és ide rakom magamnak, majd mindjárt betölt, és akkor ja, ő lesz az. Na, igen. Szóval ezt a karaktert, jaj, ne véletlenül, még így is működik, nem működik jól, mert véletlenül rányomtam a iPad-en arra, hogy bezárja az alkalmazást. Várjál, megpróbálom azt, hogy az arccal felénk nézzen. Na, és akkor látjátok, minden működik, tehát most a szemüveg azért itt van rajtam, de na, vissza akarom a szemüveget pakolni. Nem fogom. Jó, leteszem a szemüveget. Na.
Szóval, meg kézbe tartom, ez nem a legpontosabb, meg nem a legjobb, mert ezt azért le kell rakni egy ilyen állványnak hívják, igen. Tehát vagy letámasztod a monitor elé, teljesen mindegy, de működik. Ez a VC Face nevezetű programmal ingyenesen működik, tehát semmi más nem kell csinálni, nem muszáj amúgy iPad se hozzá, tehát webkamerával is működik, csak mondjuk egy iPad-del vagy iPhone-nal jobb az eredmény, hogyha A10-es chip van benne, azt hiszem. Szóval, ja, ez a karakter is hozzájár, amúgy, hogyha nem lip-sync, hanem mi ez? Leap motion-t, hogyha hozzáraknám, akkor a kezem is működne, de ez a karakter VR-ban is teljesen működik, tehát na, ez például hozzájár majd a könyvhöz, legyen, csak rám kell majd írni e-mailbe, mert nem tudom, hogy tudnám hozzá csatolni, közben meg kinyomtam a tabletet, azért akad be a feje. Ja, de amúgy bármilyen VTuber programmal működnek ezek a VR-em avatárok könnyen. VR chathez egy kicsit nehezebb lesz beállítani az embernek, de ja. Mert fizika hipnotikus lehet. Igen. 3D nyomtatás van. Hát ez pedig jó sok pénz, nem? Amúgy azt hiszem, hogy igen, ez a VR-em fáj, nem úgy a 3D-s nyomtatást is támogatja, mint hogy lehet úgy, amúgy azt is. Ja. Szóval térképkészítő program, hogyha érdekel a neve, az a mindjárt mondom, hogy melyik. Hol van? Wonderdraft. Az a program, amivel dolgoztam. De van több térképkészítő program, elég sok van. Tehát, hogy, de ez a Wonderdraft, ez jó volt. Ez nekem bejött. Van ingyenes is, csak arra azt mondják, hogy nagyon mindegyik térkép ugyanolyan lesz kinézetre. De ez jó volt. Volt egy pár dolog, amit nekem kellett megrajzolni, mit tudom én, valami fafajtát, vagy a sivatagfajtát, meg ilyenek. De ja. Ja, szóval igen, ez is jár majd hozzá, meg fogalmam sincs, hogy honnan jött a dolog. Vagy hogy miért kezdtem el most a könyvkiadó miatt, amit így feljött kérdés, vagy Neurotik, te tudod, hogy miből jött most a 3D karakter? Na mindegy. Szóval igen. Tehát mindent én csinálok nyomtatáson kívül. Nem tudom már. De mennyibe kerül, mit tudom én, egy ilyen karakter kinyomtatni? Hát most amúgy, hogyha én adom ezeket a dolgokat, akkor egyértelmű, hogy például mondom a könyvhöz járni fognak majd képek, tehát ilyen rendes kinyomtatott képek, akkor ugye a könyvjelzők. Ja, tudom már, hogy az ár. Igen. Szóval ja, úgy voltam vele, hogy ha már digitális, akkor nagyon sok könyvkiadó, meg nagyon sok ilyen könyvértékesítő azt csinálja, hogy a digitális könyv, meg amúgy a videójátékfejlesztők is, meg mindenki azt csinálja, a digitális könyv, meg a digitális cucc, az ugyanannyiba kerül, mint a fizikális. De miért? Tehát miért kerül ugyanannyiba, amikor jóval olcsóbb előállítani? Hát tudom jól, hogy most itt 3000 valamennyi lesz egy darab, vagy hát ugye 2 darab könyv, csak hát egybe lesz majd eladva, mert ez egy sztori. Szóval az a 2 darab könyv 3000 forint, fölött van előállítási költségbe. Ehhez képest, ha meg feltöltöm a Google Store-ba, akkor, vagy valamelyikbe, akkor viszont csak adóznom kell utána, de nekem nem kerül semmibe. Mármint, hogy be kell adóznom a Google Play-nek például. Jó, lehet, hogy lehúznak 30%-ot, és de akkor is olcsóbb. Tehát, hogy akkor se kell vele szórakoznom, nincs kiszállítási költség, nincs semmi, tehát összességében jóval olcsóbb, és mégis ugyanannyira adják. Én meg úgy voltam vele, hogy nem, tehát hogyha valaki akkor digitálisan megveszi, szerintem nem annyira vagy nem annyira izgalmas digitálisan olvasni egy könyvet, nem lehetetlen. A telefonon olvastam ki az Assassin's Creed-et, tehát hogy így nem megoldhatatlan dolog, csak azért mégis csak talán jobb, hogyha a könyv van a kezében az embernek, és ezért úgy voltam vele, hogy
Ha valaki olcsóbban szeretné megszerezni a könyvet, akkor hát vagy valószínűleg le fogja torrentezni, az az egyik, nagyon olcsón akarja. De ha még letorrentezi, akkor tegyen meg annyit, bárki, aki véletlenül valahova feltöltik és letorrentezik, már az, akkor valamit elértem. Tehát akkor már valakinek tetszett annyira a könyvem, hogy le akarta lopni és fel akarta tölteni, akkor terjessze az igét, hogy figyeljetek, ez akkor remélhetőleg azért torrent, vagy azért tölti fel torrentre, mert jó könyv. Szóval, hogy így terjeszt az igét, hogy jó könyv, tehát bárki valahogyan ingyen véletlenül hozzájut, akkor csak mondja el a barátainak, hogy ez milyen jó könyv. Tehát, hogy így, ha már így ennyit megtesz. De amúgy, ha valaki meg akarja venni, akkor digitálisan olcsóbban hozzá tud jutni majd. Ez a koncepció mögötte, viszont ez nem fog tudni majd ajándékokat adni, tehát nem lesznek majd ilyen kis színes dolgok, amiket így hozzá rakok. Ja, Főispán úr, miért van 420 forint felett az euró? Hát, mert Magyarország jobban teljesít. Mert előre megyünk, nem hátra. Dübörög a gazdaság. Brüsszel soros. Gyurcsány. Ennyi. Könyvolvasóval jobb. Inkább két tisztelet például. Ja. Na. Hagyni kell a könyv végén adományos QR kódon. A honlapon van amúgy adományozási plusz lehetőség, de lehetséges, hogy a digitális könyvnek a végére ez nem hülyeség. Ez lehet, hogy nem hülyeség. Lehet, hogy a digitálisnak a legvégére van, amit berakok, hogy adományozás. Így csináltam ilyen coffee profilt. De amúgy még mindig az Infocus Universe. Na miért nem jön be? Mert rosszul írtam, az U betűt írtam az O betűjén. Ja, itt amúgy a háttérben már látszódik valamennyire a dolog. Ablak felvétele. Köszönöm. Szóval opera. Na mindegy, ezt írom be. Na, igen, látszódik. Tehát, hogy így azért itt már valamennyire látszódik, ott van a térkép is, van minden, itt már még nem a végleges borító van, mert ugye azt még nem tudom, mi lesz. De amúgy már itt leírtam, hogy a digitális könyv az kevesebbe fog kerülni, meg már még nem működnek a linkek, de azért már itt van, meg minden, meg már itt van a 3D modellről is egy ilyen videó is, az alacsony felbontásban feltöltve, de hogy azért így működik. Tehát ja, így azért igyekszem egy kicsit többet adni, mint a sima dolgok. Hisz már vannak dolgok, leírás egy kicsi, meg ilyenek. Szóval ja, igyekszik az ember, igyekszem. Muszáj valamit kiemelkedőbbet adnom, mivel első könyves vagyok, az embereknek mi a franc? Jó. Az emberek nem szabadnak csak úgy bizalmat valakinek, és dobnak ki egy csomó pénzt. A könyv az, hát megcsinálom EPUB-ba, és akkor majd ott lesz majd fönt. Hát ez sima PDF-ben még azért nem. Hát most PDF-ben van, mert így kell elküldeni a nyomdának. Tehát, hogy az a nyomdának az izéje. A formátuma az arra való. Ja. Könyv után jöhet a megfélemlítés. Teljes mértékben úgy írtam meg az egészet, hogy az lebegett a szemem előtt, hogy én ebből animét akarok látni. Tehát, hogy az egész. Én ebből animét akarok látni, hogyha anime lesz belőle, akkor mindent elértem, amit valaha el akartam érni. Tehát, hogy így az a cél, de hát ez tudom, hogy ilyen nagy álom. Tehát jelenleg
Nem, hogy az anime, hogy elérjük, hogy az a cél, hogy az anime legyen, hanem az, hogy ne bukjak vele ebbe több százezer forintot, és megvegyenek legalább körülbelül 50 példányt, vagy 60-at, hogy így nullába legyek, és akkor majd utána már gondolkozhatok azon, hogy valami bevételem is van, és akkor valami nyereségem, mert most jelenleg tényleg az van, hogy rengeteg pénzt adtam ki rá, és akkor még hol van az, hogy eladtam volna, hogy egy forintot is kaptam volna érte. Tehát, hogy így nem is tudom, hogy hányan veszik meg, ki veszi meg, megveszi-e valaki, meg minden. Most egyelőre beszélek vele, vagy erről, hát majd kiderül, hogy lesz-e valaki, akinek tetszik, vagy meg akarja venni. Valaki megveszi, és akkor rögtön bedob rá egy negatív értékelést, hogy ez egy szar, akkor onnantól kezdve mit tudok csinálni, akkor 1000 akárhány száz órám, amit dolgoztam, lehet, hogy azonnal megy a kukába, mert valakinek nem tetszett. Lehet, hogy a másiknak tetszene, de rögtön benyom egy ilyet, és akkor ilyen elmegy így, nem tudom, hogy hány hónapon, 9, és akkor így tűnik, na, igen. Azért a könyv még oda van. Amazon e-book. Amazon is erre fel akarom tölteni, tehát azt néztem, be is regisztráltam magam, ez elméletileg könnyű. Tehát, hogy ha e-pubba megcsinálom, akkor utána működik majd Amazon e-book olvasóval. Ja. Ez a könyv régi álmom volt-e? Azért kezdtem el rajzolni, mert hogy én annak idején elkezdtem könyvet írni, még amikor fősulis voltam. Azt hiszem, hogy akkor. És akkor elkezdtem egy könyvet írni, és akartam hozzá egy borítót. De tudtam, hogy nincsen pénzem megfizetni senkit se, hogy csinálja nekem egy borítót, ezért úgy voltam vele, hogy majd én megrajzolom a borítón. Szóval elkezdtem animéket nézni, hogy kell borítót csinálni, mert nagyon hamar rájöttem, hogy nem tudok borítót csinálni. És sose tudtam rajzolni, mindig rossz voltam rajzolni. Szóval, hogy így azért az első az, hogy elkezdtem egy könyvet írni, az amúgy egy teljesen más történet volt. Teljesen más volt, az is fantasy volt, de amúgy nem volt rossz az alapkoncepció, de amúgy sose befejeztem elméletileg, de nem adtam ki, mert én akkor azt gondoltam, hogy biztos szar. Pedig avval is hónapokat szarakodtam. De nem adtam ki, mert úgy gondoltam, hogy biztos szar, és hogy nem jó könyv, és akkor inkább abba hagytam. De hát, hogy majd egyszer elolvasom megint, aztán lehet, hogy nem is olyan rossz, de nem vagyok benne biztos, hogy érdekes. De abban volt minden, időutazástól kezdve minden, és akkor ennek csináltam egy ilyen képregényes változatát, akkor feltöltöttem Google Play-re azt a képregényt, azt még egy páran meg is vették, de aztán ingyenessé tettem, de az a képregény, az a képregényes változat, az is csak a eleje volt az egésznek, mert tehát a képregény adaptáció az teljesen más volt, mint a könyv volt, szóval teljesen eltért, pedig lehet, hogy a könyvet kellett volna folytatnom. Nem voltam elégedett a képregény sztoriával, meg a rajzzal se. Na mindegy. Igen, szóval azért kezdtem el rajzolni. Azon csodálkozom, hogy manapság akár egy könyvet is el tudnak. Mi? Hol a mondat vége? Ezen én is csodálkozom, hogy egy könyvet is el tudnak, de mi? Egy értékelés, nem értékelés. Nem kérdés volt, kijelentés. Ja, hogy régi álmod volt ez a könyv, ez kijelentés? Nem, ez a könyv ez azért született, mert baromi szarul érintett az ukrán-orosz háború. Tehát mert ugye a háborúról szólt, tehát egy fantasy könyv, de háborúról szól, mert nagyon rosszul érintett. Meg voltak a választások előtti, és a sajtóba vetett bizalom nulla volt, akkor a Facebook kommentelők, hogy nincs is háború Ukrajnában, tehát ugye nincsenek is ott oroszok, meg nem is történik semmi, tehát ezek így elég úgy rosszul estek, meg úgy rosszul voltam, és akkor kiírtam magamból. Aztán utána hát úgy alakult a könyv, ja.
hogy akkor, ha már így elkezdtem, és csináltam meg minden, és mégis felépítettem. Ez eredetileg egy visual novel játék világában játszódik. Ez eredetileg egy pár éve kitalált visual novel játékvilágomban játszódik. Csak azt a játékot elkezdtem csinálni. Elakadtam. Volt egy japán visual novel játékkészítő verseny, és akkor arra csináltam egy előzményét annak, amit elkezdtem játékot, de a másik játék, amit eredetileg akartam csinálni, az viszont nem, annyira elakadtam, nagyon elakadtam a sztoriban, hogy hogyan lehet jó, mert ilyen konfliktusba kerültem megint csak a karakteremmel, hogy van egy jó karakterem, akit kitaláltam, sőt már az előzménye is megvan annak a karakternek. És hogyan? Tehát egy ilyen Battle Royale-os játék volt, és akkor hogyan csinálok ebből Battle Royale-os játékot? Tehát így teljesen elakadtam. Szóval azt úgy abba hagytam, csináltam egy másik visual novel játékot is, meg de akkor már úgy voltam vele, ha már kitaláltam ezt a világot, akkor legyen ez az infókuszban ez a sztori, és akkor ott már tényleg megvoltak bennem az ilyen szabályok, hogy hogyan működnek, meg mik vannak, mert ez egy olyan fantasy világ, ami valójában erre a világra alapul, de vannak benne lényegében istenek. Szóval és ezt így ki kellett találnom, hogy például egy ilyen isteni lények, vagy istenek, azok hogyan viszonyulnak az emberekhez, meg ők az emberek hozzájuk, meg mi a szerepük, meg minden. Ezért itt van egy ilyen szabályrendszer, amúgy az egész ilyen görög mitológiára alapul, és annak egy ilyen átalakított értelmezése lényegében, de az ilyen görög mitológia, illetve nagyon sok nem keresztény vallásra, mert a keresztény vallásra az egy ilyen nagyon ilyen nem akarok senkit sem megbántani, de szerintem nem érdekes annyira. és hogyha ha belegondolok, hogy ha van valami felsőbb hatalom az emberiség, vagy így az egész univerzumot, ami mondjuk irányítja, az nem hiszem, hogy egyetlen egy entitás lenne amúgy sem. Tehát, hogyha így nagyon át akarnám gondolni, hogyha ez most tényleg mondjuk belemeltünk akár a szimuláció teóriákba, hogy ez egy szimulált világ, akkor is biztos vagyok benne, hogy többen szimulálják, nem egy valaki. Tehát, hogy így nem mindegy. Az is benne van, hogyha valaki tényleg valamilyen hobbiból teremt univerzumokat, akkor úgyse tudjuk felfogni, meg megérteni, hogy miért. Erre van egy ilyen jó példa, hogy például a hangya se tudná megérteni az embert, mi se tudnánk megérteni, hogyha van bármilyen felsőbb hatalom. Nem mondom, hogy van, semmi, csak nem zárom ki semminek a lehetőségét, de ez érdekesebbnek tűnik nekem az, hogy vannak ilyen kis istenek, meg mit tudom én, ez meg amúgy szerintem sokkal jobban jellemző az emberi korai civilizációs vallásaira, hogy inkább erők vannak, meg inkább tényleg mindennek vannak istenei, és ez szerintem sokkal színesebb és érdekesebb. Mint hogy van egy igaz isten, aki annyira rohadt tökéletes, hogy akár lemészárolhatnék az utcán bárkit, és akkor is megbocsájtanak. Tehát, hogy ez így akkor nonsens. És akkor na mindegy. Nem vagyok hívője a dolognak. Amúgy meg vagyok keresztelve. Tehát azt az ember nem maga választja ki. Ja, na nézzük, mi van itt. Az egész jól sikerül akkor javítani egész jól sikerült akkor javítani ezen a rajzdolgon. Ahogy akkorihoz képest, hogy akkor nem tudtam rajzolni. Közben amúgy elkezdtem volna keresni, csak abban maradt az első borító tervemet az első könyvemhez. Ilyen nagyon exkluzív tartalmak vannak itt. Csak hogy hogyan találnám meg? Így. Aha, megvan.
Gyű az anyja mindenit. Igen. Jó, hát megmutatom, na hát azért az embernek el kell valahonnan indulnia. Ez volt az első könyvemnek a borító terve. Ez. És akkor úgy döntöttem, hogy megtanulok rajzolni. Igen. Ez nem az a kép. Ebben nagyítok. Ez. Tüt. Igen. El kellett valahol kezdeni. De mondjuk még lehet, hogy ez sem volt annyira rossz. Volt egy ilyen amúgy, egy ilyen kezdés, egy ilyen változat is, hogy újra rajzolni, minden, szóval. De akkor még így nézegettem, tanulmányoztam ezeket a tutoriálokat. Szóval azért talán sikerült egy kicsit haladnom, hogy így ez legyen. Így nem tudom, mikor is? Várjál, megnézem, hogy mikor rajzoltam ezt. Az előzőt nem ezt tudom, mikor rajzoltam. 2010. december 31. Igen, egy kicsit van különbség a két rajz között, de ja. Igen, a képre adni, tehát várjál, visszaolvasom, hogy mi volt az, hogy azon csodálkozom, hogy manapság akár egy könyvet is el tudnak adni. Na, ezen csodálkozom? Wow. Van sejtésem, hogy ki vagy, de nem akarok hülyeséget mondani. De sejtettem, hogy amúgy a HVRC-n is van vagy, József. Na, viszont neurotik, te megvetted a képregényt, köszönöm. Szia, Gamestack! Hello! Gamestack! Ah. Szóval ez a másik akkuntod akkor. Aha! Ja. Mire gondolsz, hogy túl bonyolítom a dolgokat? Ha már de látod, az arra volt szó, hogy az egész kiadónak, vagy egy kiadó tevékenységét csinál mindent. Tehát mondom, a borítót is, a kördelést is, mindent is én csinálok. Mindent is. Mindent is. Csak egyedül egy dolgot nem, a nyomtatást. És amúgy akkora átverés. Lehet, hogy ezről már múltkori videóban beszéltem, de nagyon sok könyvkiadó arra pályázik, hogy valaki első könyves, és akkor elkérnek 1 millió forintot, és utána leszarják, megcsinálják a könyvet, könyvformája legyen, de nem adnak belőle el egy darabot se. Szóval akkor én már úgy voltam vele, hogyha már a pénzemmel játszom, akkor nem más játszom az én pénzemmel, hanem akkor én. És akkor így mindent kézben tartok, mindent szorosan fogok. Ja. Na igen, szóval, így halad az ember. Remélem, hogy ez is jó, a szöveg is jó, és mondjuk az is fejlődött, és érdekes lesz a sztori. Én igyekeztem, hogy érdekes legyen. Ja. Nekem most így ez eléggé közel áll a szívemhez a sztori. És most így eszembe is jutott, hogy egyik visual novel játékom, amit most nem tudtam, hogy hogyan folytassak, vagy hogyan alakítsam át, de most így eszembe jutott, hogy milyen lehetőségek vannak benne, amivel megint csak össze tudom fonni ebben a könyvvel is valamilyen szinten. Az egyik szereplővel legalább. Szóval, ja, vannak itt érdekessége. Még, hogy ki tudok találni, én úgy gondolom. Arra értettem, hogy indult egy játék, aztán abból lett egy előzményjáték, és most végül... Igen, de az a játék az teljesen más karakterek is vannak benne. Szóval, de ugyanabban, még csak nem is ugyanabban a világban játszódik, mert azért
az a játék az a Földön játszódik, ez meg egy másik világban játszódik. Bár a Földön indul. Az, hogy most ez ugyanaz az univerzum, mert hogy így a térben és időben ugyanaz az univerzum, vagy egy párhuzamos univerzum, az viszont még kérdés. Tehát mármint az, hogy mondjuk, hogyha felnézel az égre, akkor ez a másik világ, ez ott van-e valahol az egyik csillag mellett, vagy pedig egy párhuzamos világ, tehát nem tudnád látni, hogyha felnéznél az égre. Ezt még nem tudom, de amúgy igen. Szóval még attól függetlenül de amúgy inkább az van párhuzamos univerzum, tehát ja. Van egy kicsit bonyolítva. De ezt befejeztem, ezt megcsináltam. Igaz, hogy azt a rövidebb játékot is megcsináltam, az amúgy ingyen játszható a honlapon, az infocusuniverse.eu oldalon, tehát ott ingyen lehet, nem kell letölteni, böngészőből is működik, de le lehet tölteni, és az ingyen játszható. Ezért az még a másik játék, amit akarok, az meg ugye már script szinten működik, karakterek szintjén is működik, azt a múltkor mutattam a dolgokat, karaktereket, háttér nincs, hang nincsen, meg még azért persze egy pár dolog, még jó pár dolog hiányzik, tehát a játék még odébb van attól függetlenül. Viszont azt most az telefonra szeretném, és azt, hogy most az ingyenes lesz, vagy nem. Ezt még nem tudom, lehet, hogy ingyenes lesz az első, és akkor max még az, hogy ingyenes játék, az valahogy lehet, hogy reklámozza a könyvet is talán. Én ilyenre gondolok, tehát hogy azért is akarom ezt így egy kicsit így erőltetni, hogy ugyanaz a világ, hogy egy kicsit így egymást generálják. Valaki játszik a játékkal, hát ha érdekli a könyv. Ha valaki érdekli a könyv, hát ha játszik a játékkal, és akkor így érted valami. Tehát ilyen kis egymásra épül. Szóval szerintem ingyenes lesz, egy ilyen promónak is esetleg elmehet, és akkor utána mondjuk lehet, hogy az első, tehát lehet, hogy epizódikus formát csinálnak, az a Valve-nak nagyon bejött, Half-Life epizód 1, Half-Life epizód 2, Half-Life epizód... Igen, az nagyon jól bejött a Valve-nak is, szóval lehet, hogy én is epizódikusat fogok, hogy ezt egy első epizód ingyenes, a második viszont már lehet, hogy fizetős. De magyarul visual novel játék tudtommal nincs a Google Play-en, szóval ez egy ilyen marketing előny lehet, hogy nincsen magyar nyelvű ilyen jellegű játék a áruházban. Viszont iPadre nem lesz, mert túl sokat kell fizetni az Apple-nek azért, hogy évente, csak azért, hogy felkerüljön a sztorba. A Google Play-nél meg egyszer ki kellett fizetnem 8000 forintot, nem tudom én hány évvel ezelőtt, és akkor feltöltöttem egy játékot, egy ilyen gagyi valamit, ilyen runnert, egy Infinite Runner-szerű játékot, és jól leszették azóta, mert hogy nem frissítettem, de hogy azóta is van hozzáférésem a Google Play. Amúgy most is van appom fent a Google Play-en, egy ilyen randi app. Így itt vagyunk, meg is mutatom. Teljesen ez egy randi app, mondokonról ki lett tiltva. Úgy, hogy ez egy senki nem vette meg. Csak nekem van a telefonomon rajta. És semmit nem tud, ez egy full offline, még a wifi-jel is át van húzva, mert a elég izé. Telefonom. Még az izé is át volt rajta húzva. Annyi, hogyha valakivel találkozom, mit tudom én az utcán, a villamoson, a buszon, csak mutatod neki, már tudok magyar nyelvűre is, a földgömbre fent rányomsz, és ennyi. Mint hogyha egy izé lenne Tinder, ő eldönti, hogy lájkol vagy diszlájkol téged. Ha lájkol, akkor pedig ennyi, és utána beszélgetni kezdtek. Szóval ennyi az egész, hogy névtelen, vagy így csak szó nélkül nem mered leszólítani, és akkor rányomsz, és akkor ő meg ki tudja választani, nem érdekli, és akkor nem érdekli őt, és akkor ennyi. És ennyi az app. Tehát ez egy full offline, ennyiből áll. És hallod, ki lett tiltva mondokonról. Na, megkérdeztem, hogy kirakhatom-e a mondokonos Facebook csoportba. És akkor, hát mi nem akarunk ilyen randi applikációkba belefolyni, hát nem.
Jó, akkor ennyi. Ja. Így egyedüli felhasználóként meséljek róla, hogy működik. Sose próbáltam. Soha nem próbáltam ki élesben. Gondolkodtam rá, hogy amúgy ki kéne próbálni. Tényleg csak ennyi. Csak ennyi kérdez a randiznak, csak így megmutatod, így nem tolakolt, semmi alá, odaadod a másiknak, és ő meg rányom, és ha szívecskét nyom, akkor még rezeg is, és ilyen nagyon boldog smiley van, és az azt jelenti, hogy elkezdhettek beszélni. Tehát ez egy ilyen introvertált barát, autista barát, nem tudom én, ez teljesen, még mondom, még a jele is offline, tehát ez nem gyűjt semmilyen adatot, ez semmit nem gyűjt, ez az égvilágon semmit nem tud, csak ezt. Van 3 képernyő, vagy hány képernyő van? 1, 2, 3, 4, ja igen, mert van az elutasító, a okézó, ezt egy nap alatt összedobtam. Még a Google Play az először 18-as akart rárakni, mert hogy randi app, hogy ez 18. És akkor hát külön le kellett velük leveleznem, hogy ez egy ilyen offline app, ezt diákoknak találtam ki, tehát hogy ilyen 10 éveseknek, 12 év, 13 éves kor fölött. Ebben nincs semmi. Tehát, hogy itt nincs semmi. Nem gyűjtök adatokat, nem tudok senkiről semmit, nem látok semmit, csak itt van egy ilyen szívecske, meg egy ilyen szomorú fej. És ennyi az egész. És még ők is belementek, hogy ez tínédzser barát applikáció. A mondokon kitiltottam. Köszönöm. Ja. Hello, Janka. Jégtörőnek nem hülyeség. Hát ez volt az, ez így konkrétan így voltam, hogy így elalvás előtt voltam, és akkor így nem tudok aludni, és akkor így beötlött ez a csinálni kell egy randi applikációt, ami offline. És akkor így nem tudsz tőle aludni az ilyen hülye ötletektől. Tehát, hogy akkor így egyből ezen kell elkezd kattogni az agyad, hogy hogyan csináld, mi, és akkor utána úgy voltam, hogy itt voltam, nem tudtam elaludni, tehát reggel 8-ig vagy 9-ig itt ültem a géphez, ide visszaültem a géphez, és akkor így csináltam, aztán úgy nagy nehezen éreztem, hogy ki fogok dőlni, akkor ledőltem, egy pár órát aludtam, és akkor még aznap befejeztem. Tehát, hogy így, igen. Hát rozsdaló, ez a jelen, tehát ugye ez nem a jövő, már annyi free-to-play ingyenes játék van, amit tele van mikrotranszakcióval nyomatva, hogy nem olyan könnyű. Szerinted hányan találták meg ezt az applikációt? Most megnézhetem a Google Developer konzolt, de szerintem senki nem nyomott rá. Szerintem senki nem találta meg, nem tudják, hogy létezik. Amúgy az a neve, hogy Match Reel, és amúgy úgy senki nem töltötte le, hogy generáltam egy csomó ingyenes kulcsot hozzá. Töltsék le az emberek, használják, senki. Most mindjárt bedobok a chatbe egy ilyen kulcs csomót. Mindjárt megmondom, hogy hányan töltötték le. Tehát installed audience 0. 172 országban van. Amúgy 1 euró után az ára. Senki. Statisztika. 0. Semmi. Na várjál, mondom, akkor hol vannak a kódok? Aztán lassan befejezem, mert mindjárt kezdődik a Meta Connect, bocsánat. De mindjárt megtalálom, hogy hol vannak a kulcsok, aztán akit akarja, az Google applikációba berak a promo codes, itt van, első hullám, és 25 kódom, most itt van, hol tudom elérni a kódom, rákeresek a gépemen valahol, várj, itt van egy letöltés gomb, itt van, promotion code, keresni kell népszerű TikTok-e? Hát ez az.
Minden népszerű tiktokerekkel az a baj, hogy pénzért csinálnak mindent. Itt vannak a kódok. Remélem elküldi. Hallod? Ne, úgy látom, hogy pont sikerült enterenként beraknia. Szóval egy sor, egy kód. Vigyétek nyugodtan. Ne felejtsetek el 5 csillagot adni, mert ez a tökéletes a randi applikáció, szóval... nem jó. Mondom, hogy van a kódnak a széle. Tehát elméletileg az a széle, hogy 22 ET. Várjál, mindjárt megnyitom megint. Tehát 20... Nem, 822. 822, annak az egyik a vége. 93S az a másodiknak a vége. RD8 az a harmadiknak, a negyediknek az 6BL. De várják, ki tudjátok számolni, mindjárt mondom hány karakter. Mindjárt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Mi? Túl hosszú, hogy megszámoljam. 1, 2, 3, 23 karakter a kód. Kétszer ezt számoltam, szóval 23 karakter. Ingyen csak én melózok ilyen sokat, az biztos. Ingyen csak én. És ezért sajnos én tényleg ingyen dolgozom, de megmutatom. Monitor, hát remélem, hogy az a monitor. Jó, nincsen egyik monitoron se olyan, amit nem mutathatnék meg. Persze, hogy a másik monitoron van. De ezt már többször mutattam, ezért az a Steam profilomnak a neve, vagy eredetileg a fiók neve, hogy ingyen munka. Szerintem elég jól jellemzi az életem. Sajnos. Nem szeretem. De ez az életem, ez már meg van pecsételve, nem tudom mióta. Én így élek, ingyen munka. Olyan olcsón is dolgozom, hogy mintha ingyen lenne. És még így sincs munkám. Ja. Igen. Ingyen munka. De látod, még így is kérnek tőlem ingyenen tisztelet példányt a könyvhez. Tehát, hogy így... Most mit mondjak? Itt van, megint csak dolgoztam, mit tudom én, hogy 1500 orzsát a könyvvel. Tehát, hogy így 9 hónapja ebben kellek fekszem, és akkor hát így tisztelet példányt majd küldök. Szóval érted? Ez az életem. Ez vagyok én. Ja, én vagyok az, aki annak is örül, hogyha 422 forintos euró mellett csinál egy egész napos munkát, az kap 5000 forint. Igen. Ja. Igen. Na mindegy, szóval nyugodtan regisztráljátok be az applikációt, nem számít. Használjátok, nyerjetek vele. Csak azt az 5 rohadt csillagot nyomjátok be, tök mindegy. Hogyha nem is érdekelt titeket, le se tölt, de akkor is nyomjátok rá már 5 csillagot, hogy lássa már a rendszer, hogy ez egy jó, ebből megéri meggazdagodnom. Hát ebből akarok meggazdagodni. Ez volt a világ megváltó tervem. Match Real. És azért az neve Match Real, mert hogy való világban real. Tehát ott szívecske is, dobog is. És meg kellett animálnom. Minden az enyém, minden pixel én csináltam. Én csináltam visszanyilat, én csináltam az X-et, a szívecskét, a karikát bele. Mindent én. Ja. Mondjuk arra is büszke vagyok, hogy meg tudtam csinálni. Hogy így ugye programozási tudás nélkül élem az életem, és az képest ilyet raktam így a
Google Play Store-ra feltöltöttem, működött. Ez viszont amúgy erre jó volt, hogy így tudjam, hogy működik most a Google Play-nél, hogy kell feltölteni, meg minden. Szóval most, ha csinálom azt a ingyenes játékot, akkor az úgy működni fog. Hát remélem majd attól a játéktól meggazdagszom. De amúgy nem akarok gazdag lenni, csak annyit akarok, hogy teljesen hétköznapi módon élni. Ne legyen avval gond, hogy most mi legyen az embernek a kajája, vagy van-e pénze számládba fizetni, tehát nekem annál több nem kell. Volt, akinek sikerült egyszer ötlettel befutnia, hát az nem én voltam, de nem tudom, mire gondolsz. Milyen ötletre gondolsz? Jó, hát most összesen lehet hasonlítani ezt egy Tinderrel például, mert a Tinder az sokkal bonyolultabb rendszer. Tehát szerver oldal, meg adott bázisok, meg tehát azért az egy sokkal bonyolultabb dolog, amit messze túlmutat azon. Én tudtam, hogy egy offline meg tudok csinálni. De, na. Ez most hát az ott lehet a könyv. Megnézzük, hogy az ingyen munka mit jelent most. Azt, hogy ingyen kidobtam több százezer forintot, vagy pedig az, hogy úristen, lehet, hogy még pénzt is tudok vele keresni, egy keveset. Majd kiderül. Jaj, na viszont mindjárt kezdődik a Meta Connect, ami azt jelenti, hogy az Oculus Quest helyett, most már Meta Quest, ezt soha nem fogjuk megbocsátani a Metának, hogy átnevezte az Oculus-t. Tehát ugye ez, tehát, hogy lehetnek ennyire dilettáns szarok, nem tudom. De mindegy, mindjárt kezdődik a Meta Connect. Elméletileg bejelentenek egy új VR szemüveget, ugye a Meta Quest Pro-t, amit egy hotelben ott hagytak már egyszer. Tehát, hogy így... Hol van a Meta Quest Pro? Nem úgy volt, hogy ma hozott demózni nekünk? Hát én a hotelban hagytam. Jó, és akkor az az egyik. Akkor mi az? Lehet, hogy lesz majd egy-két új játék, de szerintem olyan sok mindenre nem szabad várni. Fogalmam sincs például, hogy a GTA San Andreas az lesz róla szó. Biztos, hogy fognak majd valami megint valami metaverzumos szarsággal, a Horizon Worlds-el, meg mit tudom én, ezekkel szarakodni, de még mindig nem elérhető Magyarországon, szóval ki a lószart érdekel, elég. A világ legtöbb országában nem elérhető. A metaverzum az meg alapból, tehát így, ahogy a Facebook csinálja, úgy se fog senki se használni metaverzumot. Akkor mi van még? Ja, megint befognak, biztos, hogy benne, hogy hamarosan, ha még nem is most ezen a Meta Connect-en, de a következő, vagy valahogy, mert megint más lesz majd az avatar rendszer, mert minden harmadik héten ki kell találni, hogy máshogy nézzenek ki az avatárok. Tehát, hogy így hihetetlen, hogy nem tudnak még mindig egy egységes, valami normális avatárt kitalálni, és mindegyik ilyen valamilyen szinten gagyin néz ki, de most már jó lenne, hogyha működne. Azt talán el tudom képzelni, hogy Horizon Worlds-et bejelentik, hogy tényleg Worlds lesz, tehát az egész világon működik, de azért nem tartom kizártnak, hogy nem. Mi a franc? Az előbb nyomtam ki, ne kapcsolj már be. Akkor mi van még? Nem tudom. Nem tudom, biztos az új headset. Valószínűleg nagyon sokan nem fogják megérteni, hogy ez nem sima játékosoknak való headset, hanem a nagyvilágnak, a fejlesztőknek, vagy a nagyon VR fanoknak, és azért nem fogják megérteni azt, hogy majd az 1500-2000 dolláros headset, ami mondjuk euróba átszámolva lesz 2500 dollár, vagyis 500-600 ezer forintos headset, az nem mindenkinek való. Nem fogják majd megérteni, hogy ez nem a Quest 3, és hogy a játékok nem arra fognak majd jönni, meg... tehát hogy majd itt megint lesz majd egy ilyen
soha véget nem érő magyarázkodás időszak, meg az, hogy na mindegy, biztos majd az elkövetkezendő napokban mindenütt ott lesz, hogy a VR halott, mert azt mindig el kell. Ami esetleg érdekes lehetne, egy AR szemüveg, az érdekelne, a Connect-tel, hogyha valami lenne, valami jó hír, vagy érdekes hír, az AR-világ az olyan, hogy azt elhiszem, hogy abban a metának lehet olyan szerepe, hogy tényleg esetleg megint így ilyen, tehát amivel megelőzheti a többi céget, és van benne nagy üzleti lehetőség. Én abban hiszek, hogy esetleg azt a Meta el tudja hozni, de egy kicsit elegem van abból, hogy mindig új headsetek jönnek, de senki nem tesz semmit azért, hogy normális tartalom legyen rá. A Meta az, aki tesz, illetve most a Pico, ami nagy meglepetés, de ők is kezdenek pénzt rakni bele. Szóval nem csak headsetet hoznak, mint a HP, a HTC, meg a Pimax, ami ez meg egy önmagában vicc, meg ezek, hanem hogy tényleg hoznak tartalmakat, és esetleg azt tudom elképzelni, hogy a Pico miatt a Metának fel kell most kötni a gatyáját, mert már nagyon-nagyon... Tehát van az, hogy amikor az elején elindult, akkor a HTC, meg a Meta, meg esetleg a Steam így még versenyzett egymással, de a Meta elhúzott. Ez viszont baj, mert akkor, hogyha valaki elhúz, én mindig Oculusos voltam, én szeretem mondanám, hogy szeretem az Oculus, de már nincs. Ezért mondom, hogy idióták. Na mindegy, de még szeretem a Quest headseteket, meg minden, és szeretném, hogy jobb legyen az egész minden szinten. De kell ez egy versenyzőtárs. Hogyha ez most a Pico lesz, tehát hogy egy kínai cégnek kell annak lenni, akkor legyen a Pico. Tehát akkor tök minden, de kell, hogy legyen, és egymást húzzák fel a cégek. Mert az nekünk jó. De az nem jó, hogyha valami túlságosan elhúz. Illetve hát majd a PSVR 2 remélhetőleg az majd valamit ad, de én azra gondolok, hogy a Sony még nem. Sony az inkább a fanoknak fogja eladni drágán a szemüveget, nincsen mindenkinek. Az a baj a Sony-val, hogy inkább a fanokra alapoz, nincsen az észszerű árazásra, de van annyi fanja, hogy akármilyen őrült árazása lehet. Szóval, hogy így majd meglátjuk. Ja, te is írod itt a PSVR 2-t. Ja, azban még van remény, hogy esetleg az is egy ilyen kis versenyt húz. Ja, a PSVR 2, amúgy a Valve nem trollkodott most be egy headsetben bejelentést? Nem. Nem, most nem. Úgy látom, hogy nem. Ugye valamelyik évben a Valve Index-t betrollkodta a Facebook Connect, vagy a Oculus Connect előtt. De most szerintem nem. Hol van a Store? Valve Index Store. Steam föloldalára felmegyek. Nem, nincsen. Csak amíg itt nagyban beszélek, bejelenthettek volna egy headsetet. Na mindegy. Nem, most nem trollkodott. És igen, mit akartam mondani még? Fogalmam sincs már. Nem tudom, mit akartam. Tehát, hogy valamit akartam. Az nagyon jó lenne, ha bejelentenének most egy Quest 3-at. Alapból azt nem értem, hogy mi a francnak akarnak már most egy Quest 3-at, amikor tehát, hogy így a Facebookkal az a legnagyobb gond, hogy évente, 2 évente új szemüveget hoznak ki. Nincs, tehát már nekem nincsen, nem tudom, hogyan akarnak bizalomra építeni, hogy valaki megvesz egy headsetet, és ne érezze azt, hogy egy ilyen rohadt valami, amit nem kéne amúgy hetente cserélni, mint egy mobil csak kéne hetente, ez nem tudom hány éves telefon, meg nem is a soha legjobb, és nem értem, miért cserélik az emberek a legjobb telefonokra mindig magukat. Ezzel nem tudok egyetérteni. De azt, hogy a VR headsetnél ezt csinálni, még akkor is, hogyha piacvezetők és már talán 25 millió eladással vannak a Quest-tel, akkor sem értem, hogy lehet az, hogy így arcon rugod az előző vásárlóidat. Arcon rúgták a Rift 1, még talán nem azt mondom, az úgy egész jól húzta, de a Riftes az egy kibaszás volt mindenkivel, aki bízott benne. Összességében csak egy ilyen
pénzlehúzás. A Quest 1 önmagában tök jó lett volna, de a Quest 2 túl jó hamar jött. Szerintem túl hamar jött a Quest 2. És ráadásul olcsóbban, meg jobban, meg minden, ez így azért szerintem ez visszás. Persze most a Quest 2 tulajdonosoknak összességében jobb, de ez így visszás. De mondom ezt úgy, hogy én szinte mindig csak nyertem a VR szemüvegekkel vásárlásán és adásán, tehát nem nagyon vagyok negatívban. Tehát ilyen 1 vagy 2 szemüveg árát kellett kifizetnem úgy, hogy nem tudom, mely hány volt. Tehát hogy így mindig el tudtam adni, de ja. A Pico és Androidon ugyanaz. Tehát azonnal tudják portolni a fejlesztők, meg most már ráadásul OpenXR-rel készülnek a játékok, tehát az azt jelenti, hogy lényegében nagyon beállítás se kell, mert az egyik kontrollerrel működik a másik játék. Tehát úgy van megcsinálva a játék a OpenXR-rel, hogy most már könnyen működik más headseten is, nem kell külön optimalizálni, meg mit tudom én, tehát ez most ez jó. Ezt a Meta is támogatja, és ez is tök jó. Tehát az OpenXR ő is támogatja, ezért a játékok, ez így jó. Összességében mindenkinek jó. A Steam is kezd átállni erre, tehát hogy így reméljük. Azt hiszem a PSVR is lesz, PSVR 2 is OpenXR lesz. Tehát, hogy így a fejlesztők megcsinálnak egy játékot, azt el tudják adni akárhány szemüvegen, hogyha bírja a szemüveg vagy a rendszer. Ja. Az a baj, hogy nagyon hamar adják a termékszámot. Igen. Tehát az viszont nagyon-nagyon undorító szerintem, hogy nem tudsz egy rohadt kontrollert venni, nem tudsz valamit megjavítani, hanem lényegében ki kell dobnod az egészet, hogy valamit megjavíts. Tehát az, hogy a Rifthez például kábelt nem lehetett venni, vagy nem lehet venni, tehát valami eltörik, elszakad benne, akkor onnastól kuka. Ez szerintem borzasztó. Én nem tudom, hány headsetet küldtem vissza Amazonnak, mert valami elromlott benne, azt biztos vagyok benne, hogy azt így egybe bezúzták. És ez milyen pazarlás? Tehát én nem vagyok benne biztos, hogy így ökológiai lábnyoma ezeknek a VR szemüvegeknek nem 10-szer nagyobb, mint aminek kellene lennie. Szóval ez sem az, ami pozitív dolog nekem. Ugye elvileg most fog kezdődni, vagy hát most kezdődik, nem tudom. Ránézek. Szerintem mindenki nézze maga. Most kezdődik amúgy. Pont most. Mindenki nézze most a Upload VR-nak a izéjét, vagy nézzük így. Nézzük így esetleg együtt. Te nem is tervezted közvetíteni? Tényleg bejössz esetleg, és beszélünk Discordon közben, nézzük együtt? Akár azt is megcsinálhatjuk. Egy évvel ezelőtt a monitor kijelző egy. We build the world. Nem tudom, itt van. Mindent mozgatok, csak azt a képernyőt. Tehát itt van. Hát figyelj, akkor várjál, benyomom a hangot magamnál, hozzáadok egy kimeneti hangrögzítőt, van egy ilyen aktuális hang, átrakom fejhallgatóra. Nagyon fejhallgató, igen. Na elméletileg kellene, hogy legyen hangja. Most van. Felveszem a fülesem és bemegyek Discordra. Puzzle Lap 55. Hát örülök, ha így gondolod, hogy nagyon jól tudok rajzolni animét, igyekszek az ember. Termék, így nem jellemeztek engem. Hogy én vagyok az, aki nagyon jól tud rajzolni, és szerintem annyira nem tudok jól rajzolni. Basszus, na most pont láttátok egyik rajzolmatom. De ez most tényleg véletlen hoztam be, mert Discordot akartam. Ne, a Vegas-t indít! Mindenre félre kattintok. Na várjál, hol vagy? Neurotik. And welcome to Connect. Last year, we shared our vision for the metaverse. A future where you can be present together with the people you care about.
where you can teleport De indul to any közben a experience Vegas, from mert anywhere, where your rányomtam. devices just get out of the way and you can focus on the people you're with and the experiences you're having. I think that this is some of the most amazing technology of our generation. It's going to open up opportunities to build incredible things. No, hello. Hello! In this vision Hello. so Hello? deeply, Jó van. we renamed our Szerintem megyünk majd a Discordra And valahol, we're in a de így moment is jó. now Mint hogy when szobába. a lot of the technologies Hát, that még valaki power the most itt metaverse vagyunk, are hát ez is starting jó, to nem? take off. Privi. There are more people in VR than ever Na before. várj, nem tudom, lehet-e hallani More téged creators meg building worlds, egyáltalán more bármit. developers Most building elindult a apps, Vegas-om legalább. more brands getting into virtual goods, És and more azt kinyomtam. companies getting into the metaverse. Most meg fekete a képem. Remek visszajött. It's a sign that the future isn't so Osszak far meg away. én egy Discord képet, és akkor biztos ugyanazt látjuk, vagy nem? Mert... Ja, nem kell. nézem. Szerintem bőven jó. Ez a pár másodperces csúszás. Eddig még nem mondott semmit, ugye, mert nem avval foglalkoztam. Ja, nem, megmutatták gyorsan, hogy kezdődött a VR, és igen, amiről pont nehogy valaki arra gondolja, és mi lett azokkal, akik azt vették. Igen. Semmi. Na nézzük, úgy, lépés. Mi ez a sétálás folyamatosan? Nem tudom, hát tudod, hogy Figyelj már. hiperaktív. Autista, aztán muszáj maradnia. Előre megy, nem hátra. Az egészen biztos. Well, we've got something to share with you today, and I think you're going to be really excited. But before we get to that, let's take a look at the progress that we're seeing across the ecosystem. Közben úgy meg fordíthatunk is, mert ha van olyan, de egyelőre még csak annyira mondja, hogy mennyire szuper a világon minden, szóval. Na ez a Meta vezetője technológiai szahína. Now, Quest 2 is the first virtual reality device to go mainstream, and it's opened up a lot of opportunities for people to build. Yeah, the ecosystem is growing nicely. Tehát most a About 1 in rendszerről 3 apps in the beszélem, Quest Store are úgyhogy making revenues in the millions. 33 titles have made more than 10 million in gross revenue, and that's up from 22 just this February. And the number of apps making most a over $5 million számokról has beszélünk, doubled ugye. since last year. This is what it looks like when a Most whole így new elég platform tömény, takes ezt off. így nem fordítanám, and it de shows that gondolom there's el real lehetett volna. demand for high quality VR experiences. Yeah, those experiences are going to keep getting better with all the new things that we're announcing today. I mean, developers have been pushing the boundaries on Quest 2, using tools like hand tracking and presence platform. Yeah, and the creativity that you're all bringing to this is pretty awesome. Tehát most And as the csak platform dicsérjük grows, magukat. we're focused on making it even easier to develop for. And philosophically, we're focused on making the ecosystem more open. Part of this means giving No. developers different Mit options for jelent reaching az, their hogy még audiences beyond the nyitottabbá Quest Store, teszik a... so people can stream apps over link from PC or sideload Na, them. ecosystem. Some of the best Semmit, apps csak on Quest magukat. 2 today started in our App Lab, our open distribution channel. Great titles like Smash Drums, Ancient Dungeon, Puzzling Places. Azt mondják, hogy a Yeah, we sidequestről expect milyen that the opportunities applikációk here are just jöttek going to át, keep szóval hogy growing as ennyire more nyitottak. devices come on the market and more people get into VR. And we're going to keep pushing to make the next computing platform more open. Now, in terms of what people are actually building, beyond games, a lot of the most interesting work that we're seeing is around social experiences. Mondjuk az érdekes lenne, ha annyira meg lenne nyitva, hogy mondjuk a Pikóra meg This has lehetne been a venni a big Quest change. I mean, at first alkalmazásokat. glance, many people Az assume nagyon that durva. virtual reality Meg szerintem is azt a a Pikó se fundamentally engedné single be. player experience, you know, something that you do on your Tudjuk, own, nem away from kiadnak Egy egy Beat hardware-t, Saber-t aztán- biztos beengednének azért. From Nem the olyan very hülye. beginning, a decade ago, nem we tudom. first started this journey. A Nem Beat Saber hardware-ből eladja az akarik ők sem egészet. megszedni magukat szerintem, hanem a szoftverekből. Az meg a hülye jön neki, hogy kiadják a hardware-t, és utána mindenki Facebookra, és a Metának fizet pénzt, hogy szoftverek legyenek rajta. Today, the top apps in the Quest Store are Remélem social nem lövik metaverse le a apps. And streamemet. this is pretty much the same thing that we've Mert seen with csomó every other érdekességet computing elmondtam az platform. elején. A lot of the most compelling use cases for new technology come Ezek when you között build is, things that help people connect. And that's the whole reason why we're in this space. Yeah, this has been the story of every computing platform we've seen so far. Whether that's email on desktop, instant messaging on laptops, or video calls on the phone. Every technology platform has brought great value to my life. But what I value most is the ways they keep me more connected with the people I care the most about. And I think this will be especially true for VR and eventually AR because they deliver a deep feeling of presence, right? It's that sensation Hát most you're igaz, hogy a actually VR-od with mekkora another person or in another ott place. And lét that's what's érzést so ad, powerful about this amit platform más nem compared to tud. everything else that's come before. Tehát Every ez other mit tudom, computing valakivel platform találkozhat is built a around apps. VR-térben, azt And nem now tudod, we have hogy the chance to change that. beszélgetéssel For the first társadalom. time, we can build technology centered around people and how we actually experience the world. That's because the metaverse is first person, right? You feel like you're in it.
Right? You should be able to teleport anywhere with the people you want to engage with and bring all your stuff Nem with mehetünk you. bárhol, mert nem elérhető. Magyarországon. And fundamentally more about feeling present with other people. Azt se érti Magyarországon. Igen. De azt nem is engedték, hogy megvegyék. Nem lett az övék, én meg akarta venni azt a fitness appot. Hey boss, yeah, this social shift has been one of the biggest changes we've seen over the last couple of years. When Quest 2 first launched, the vast majority of time spent alone. Today, the majority of time spent is in nem azért, mert hogy túl, mert van nekik Beat Saberük, és elvileg az app az nagyon népszerű, elcsiba az app, és hogy túl erősek lennének, nem lenne konkurencia. A több ez azok érdekes. Szóval nem lehet. And there are so many new things you can do once you get beyond the limitations of the physical space that we live in. Tök jó, ti nyírtátok ki a Facebook, mi volt a Facebook World, vagy mi volt az applikáció, ami tök jól működött, és normális szociális applikáció volt, ott voltunk, beszélgettünk, kinyírták. You'll be able to watch and share YouTube videos just like you might do together in the physical world. Watch videos together, share content from your favorite creators, or experience something new, like a underwater manta ray adventure off ahol a No Podcast-re vettünk fel? Igen, where the internet is going. There's this big move towards creation and shared experiences. And we're seeing the same impulse to build and explore together. Ja, tényleg, amiben lehetett horgászni középen volt egy ilyen izé. Right now are hanging out with your friends in Nope's Haywood Ranch or recording a podcast on Rooftop 42. There are worlds to celebrate the Lunar New Year, to make music together. Na már itt is, a Worlds-ben is lehet podcasteket felvenni, persze, hogy we're seeing all sorts of people build worlds like these, from first-time creators to world-class entertainers. And today, we're announcing a multi-year collaboration to bring NBC Universal's iconic content to life through experiences in the metaverse. Starting next year, Meta and NBCU will co-create experiences around The Office, Universal Monsters, DreamWorks, Blumhouse, Halloween Horror Nights, and so much more. Fans will be able to in Horizon Worlds, at Universal Studios theme parks, and customize their Szóval most a Horizon Worlds-be bekerülnek ezek a sorozatok? Úgy látszik, hogy... Van világokat csinált, Office. There are so many worlds out there to see. More than we could ever show. Nagy cégek lehet, hogy már mennek. Vesznek egy kis telket, tudod? Aztán lesz ilyen, hogy nem tudom. Netflix falva. As a next generation social platform. Where the connection happens in real time. Még nem mondták ki. Ja, csak érzik, hogy marketing szempontból nem a legjobb. De majd elnevezik valami másnak. Nekem nagy bajom nincs az NFT-vel, igazából a Valve a mikrotranszakciókkal, amiket utána el is lehet adni drágán. Nagyjából ugyanezt csinálják. Csak ők még nem hívták NFT-nek, mert akkor nem létezett ez a fogalom. So that you can access it from a computer or any nem is teljesen úgy működik, de azért is látszik, hogy tök fölösleges az NFT-zés, mert hogy megoldott problémára egy hülyeség. Nem kell mondani, hogy NFT. Na, van mikrotranszakció. Kész. Azt már meg, arra már szocializálódott a társadalom. Legalábbis a gamerek. And while the web doesn't give the full VR experience, it opens it to an entirely new population of developers, creators, and people. Absolutely. We want everyone to be able to have the most immersive experience. But it's going to be a while before there are enough headsets out there. So this will be a huge step for helping people experience it for themselves. Especially when we think about creators. For people and businesses building virtual worlds, this means your potential audience will become so much bigger. Right now, there's a growing metaverse economy that only VR users can access. That's about to change. And when you see something amazing in a virtual world, you'll also be able to capture and share it, just like you would if you were in the physical world. Yeah, this is actually a place where Meta's apps are going to play a huge role. We have these deep ecosystems for creators to connect with audiences and share their work. And virtual worlds will become just another place where great content can be made. We're now testing a way for you to take a video in Horizon Worlds and easily share it straight to Instagram as a reel. This will be one of the very early versions of Meta's apps and Horizon Worlds. And there'll be a lot more to come. We're also connecting some of the best creators on Instagram with some great builders in Horizon Worlds to see what kinds of things they can make together. So keep your eyes on the feed for that. Annak volt róla szó, hogy esetleg kinyitnák a Meta Store-t androidos alkalmazásoknak, tehát natívan tudjanak az emberek feltenni. Van egy pár amúgy fent, de nem sok.
De nem nagyon foglalkoztak vele. Pedig az nem lenne egy Now we're hülyeség. seeing some incredible worlds being built by everyday users outside of VR in Creta, a game and world building Ezt is platform megvették a available on Crate-t Facebook. amúgy. Ez amúgy Stádián volt, ez a játék amúgy valamikor még. Itt látják el a sikerülhajót. More dynamic and interactive worlds. And we're making it so you'll be able to import tri-mesh items into Horizon worlds and build parts of your world using 3D content creation tools like Maya, Blender, and Adobe Substance 3D. These are high-quality tools that professionals use to build in 3D. Ezt már be lehet rakni zébe. Hát, szerintem még csak... Nem arról beszél, hogy ezeket a dolgokat be lehet rakni a bölt? Vagy ez most meg zé volt? Koncepció. Az, hogy a Worlds-ra nem sok mindent tudok, hogy abban mi működik már, meg mi nem, nem elérhetetlen. The metaverse needs to feel inspiring. There's some really awesome stuff coming here. We're working with Epic Games to bring Creative Commons licensed content from the Sketchfab library to Horizon Worlds. Our ultimate goal is a Sketchfabról mondjuk, hogyha be lehet rakni a dolgokat a Horizon Worlds-be, az mondjuk elég jó dolog. Always need to be huge worlds that are open to everyone. And one thing we're thinking about a lot is your home. Elég könnyű lesz akkor moddolni. Aha, igen. Sajnos erről beszél. Your home in the metaverse should be accessible no matter what device you're using. And it should be a social space where you can invite your friends no matter what. Ezt a VR chatben meg lehet csinálni, csak feel the same level of comfort and ownership mondjuk nem annyira in your home in the physical world. That's right, and this means that nobody should enter without your permission. You're in control of who stays and leaves, and what's said in these spaces is personal. But you can also share them if you want. Here's what this personal space looks like. Tök jól néz ki ez a cucc, a VR chatben 75-ször jobban néznek ki a dolgok. De így... Malom tart a VR chat, nem tudom, rég próbáltam. Hát olyan világok vannak, hogy így összefosod magad, és nem ez a szint. Szerintem a VR chatet is próbálták megvenni. Nem, ilyeség lenne tőlük, hanem... Mondjuk én valószínűleg azzal kezdtem volna én is. Valószínűleg nem sikerült. Here's Melissa Brown, our head of developer relations. Hi Melissa. Hi Buzz. And hi to everyone joining us for Connect. Bár mondjuk a VR chat is igazából nem maga a program, ami nagyon durván elharapózott, hanem hogy amit contentet belepakoltak. Jaj, akkor volt jó helyen, és közösség vitte. Jó, megcsinálják ezeket, ezt a VR chat ráadásul forsa mindenhol. Csak annyi, hogy a Unity-re épül, könnyen elérhető, könnyen moddolható, könnyen. Igen. Or look at Zenith the Last City from Ramen VR. Szóval 50 milliót hozott a 24 hours for it to make its first million in revenue on the Quest Store. And Resident Evil 4 from Capcom and Armature Studios made 2 million in its first day. Hozott 2 nap alatt. Blade and Sorcery Nomad from Warpfrog made its first million in just 2 days. 24 alatt. A number of other devs have also done so in as little as 3 days. This kind of velocity is why I'm so optimistic about the future for van amúgy 30%-os okonom megint. De kivártam, hogy mi lesz most. And it's hard to believe when you see milyen szar a forint. Mert én vagyok olyan hülye, hogy megveszem teljes áron a dolgot. És azt bírom, hogy amikor megvettem például a Tetris-t, akkor utána úgy voltam, hogy ezt sose akciózták le, hát nem is fogják. Utána szinte azonnal lett akciózva, és azóta minden akcióban kb. Benne van a Tetris. Mondom, azt jöttem. Várjál, mi ez? Új játék? Nem nagyon figyeltem. Ó, Marvel. Mi a vasember? Várjál, és ez ugyanaz a vasember, mint ami az én volt? A PSVR-on vagy saját? Reméljük nem, mert az annyira nem lett a célos. Nem tudom milyen lett. Nem, Oculus Studios, akkor ez nem a PSVR vasember. Hát mondjuk az a szar izére épül. Mondjuk ha megint ez egy koncepció videó, akkor túl sokra nem megyünk vele. Ennyi. Bejelentették, majd 4 év múlva lesz belőle valami. Mondjuk ahhoz viszont elég gyenge. November 3. November 3. Az mondjuk egész jó. Ebben az évben ráadásul. Nem rossz az. De amúgy a izé volt, ugye a Marvel Ultimate Alliance, az egyik első Oculus exkluzív játék, és azt is kinyírták, pedig amúgy szerintem tök jót lehetett volna. Meg bíztak benne annyira, hogy összecsomagolták az éppen akkor aktuális. És kinyírták az egészet, de annyira, hogy már nem is volt. Legalább a pénzt visszadták.
Na, Population van sandbox. Az az igazság, hogy erről tudok én, egy jó fél éve benne vagyok az én szuper titkos tesztben. Ja. Most már beszélhetsz róla, hogy... Lehet, úgy tűnik, hogy most már beszéltek róla, de nem biztos, hogy szabad, nem bírek. De amúgy benne vagyok a legbelsőbb körben, hát egy ilyen napi buildeket kapok. Komoly. És de annyit elmondok, hogy tök jó, tehát de ilyen TDM-szerű. De nem mondok többet, nem szabad, de jó. És jól működik, és persze az, hogy milyen jól bírja a Quest. Ahhoz képest, hogy beraksz egy... Tehát én megépítesz egy pályát, mert úgy működik a sandboxot, hogy megépítesz egy pályát, és azon harcolhatunk mondjuk. És bírja. Nagyon jó. Tandalom a Quest-en tolni. Na, arra kíváncsi leszek majd. És ez különálló játék lesz, vagy... Volt... Nem tudom, mit mondjak, de volt egy kasikon járt, valaki megcsinálta a kasikot a tárgószos. Akkor az is elég jól moddolható. Az mondjuk tök jó, hogy ennyire jól mennek a moddolhatóság felé, most ugye a Bonelib is. Population van. Kurva nagy hangsúlyt fejtett. Kurva nagy hangsúlyt tesz a moddolásra. This next title is also fun, but in a more terrifying way. It's time to check the itinerary for our upcoming trip to New Orleans. Now, we promised folks the next installment in the Walking Dead Saints and Sinners series would be out later this year. Let's take a look at something big is coming, spread the word! Írták ezt nemrég, de ez nem a legbelsőbb teszt. Well, look at you, tourist. Itt van Builder Unknown. Ez a Walking Dead is jó kinőtte magát. Igen, de ez jó. Még ez egy jó példa arra, hogy... Nem jutok meg, de hát tudunk beszélni róla, szóval ennyit nem beszélünk. Na igen, jó példa arra, hogy... Nem mondtál semmit végül is. Nem. Amit amúgy is lehet következtetni a sandboxból. Így van. Tehát ez jó példa ez a Walking Dead arra, hogy nem csak megvették a nevet, hanem utána raktak mögé egy rendes, normális játékot. Igen, és amúgy tényleg ez az egyik legjobb játék is, tehát hogy így értenek is hozzá, hogy kell, meg ugye a mechanika is jó, én még mindig imádom azt, amikor így belevágod a zombinak a fejébe a kést, és így érzed, hogy benne van, érzed, hogy rángatod vele, és így kiirutod. Még mindig zseniális. Right. Our friends at Skydance have also been working on something new. Here is your first sneak peek. Skydance, valami Star Wars. Nem. God of War-nak tűnik, Skyrimnek már. Úristen, mi ez? Dark Souls? Mi lesz ez? Valami új IP. Behemoth. Hát akkor jelzünk úgy. Na, hát ez is... Rohadt sokat mutattak. This is only possible because of the developers on this journey with us. It's a testament to the things that you've built and the people you've delighted and inspired with your work. You continue to push the boundaries of what's possible time and again, and you show us that there's a lot more legalább a vasember az jön idén, sőt jövő hónapban. Hát attól függ milyen lesz, hogyha most olyan lesz, mint egy... Just a few years later, we'd have games like Red Matter 2 and Medal of Honor above and beyond, running on mobile PSVR-os, az még nem volt annyira nagy számít ránézésre. And we're so excited to see how you will revolutionize this space the way that you did with VR. Totally. And the best experiences also incorporate some kind of unique movement, which brings a really different dimension compared to our other gaming platforms. Olyan, mint a Resident Evil 4, amit tudom, hogy soha nem tudom, de csak a magyaroknál hallottam azt, hogy nem jó a Resident Evil 4, mert mindenkinek tetszik amúgy, és szerintem... That's been the key to fitness apps, which have turned out to be some of the best experiences you can have in virtual reality. Developers have hit on the winning combination of a physical workout and the virtual immersion of a headset to make something completely new, and people love it. Na. Esik az eső. Mindenki nagyon unatkozik. Aztán kinyílik a hűtő. Hát tényleg, ez volt az, amit nem sikerült megvenni. Ja. Lehet, hogy az lesz, hogyha már túl sok pénzt nem húznak be a Beat Saberre, akkor elérhető lesz máshol is. And VR fitness apps can be just as intense as a regular workout.
They're great for when you can't get outside or want to get in a quick session látszik, in hogy between hamar activities. félrelőtték Some of the stories Zuckerberg-et. coming out of the fitness community Majd are just biztos awesome. visszarángatják, One mikor of jön my az favorites Quest is Linda, a bejelentés. grandmother Szerintem of azóta is seven. sétál. Jaj, eltévedtem, de akkor az a szar. I fell in love with it the moment I put the headset Na, on. ennek se tört el még a fején. When I first opened the app for Supernatural, Edit the step. scenery is just Ez so az az beautiful. appal. Valahogy igen. kicsivel alatt oda volt You írva. were just moving through the music. Supernatural. Igen. I Nem was tudták having fun. megvenni. I was hooked. Versenyfelügyelet nem hagyta. Moving with a purpose gave me purpose to move. Box VR-t bírom, mert az 2 hetente megváltoztatják. I think it's because they're fun Fitix, and you have the vagy mi support most of a real neve? communities out there. Ja, én nem tudom követni. Egyszer elkerestem, és ja, itt is ott is. Igen, mindig megváltoztatják. Itt van Fitix-el. Mindig megváltoztatják. And they're always getting better. Ezt a Les Millt nézegettem, hogy mennyire lehet jó, de aztán Speaking of which, néztem rá a videókat, és rohadt idegesítőnek tűnt, hogy valaki állandóan pofázik. to better activate your core and work your lower Na body. mit rakott magát? Nézd az, mit rakott a fejére? Vagy a lábára? That's right. People are going to be Volt rajta pumped for valami? that one. Now we've got one more fitness Lov! experience that's making the Szerintem move from izére Ad van, Lab. vagy nem tudom, hogy lehet, hogy lemaradtunk, de nem a... Gym class Csak is coming to the Quest nem mondtak store valamit later this fall. csinalacsával, valami olyasmit, hogy a alsó testrészt tudja követni? Szerintem azt maga, mint a kézkövetés, tudod. Úgy De oldják hát úgy, meg. hogy kontroller a kezedben ilyennel nem volt eddig szó. Nem tudom, most így ne vagyok, már lemaradtam. De az, hogyha tényleg működik lábbal, akkor nem tudom, hogy miért 3 másodpercben volt mutatva. Nem maradjak róla. My jump shot is most definitely not ready, but I can't wait to try. In fact, I think I've tried pretty much every fitness app out there. And one thing you learn is that when you work out in VR, you're gonna work up a sweat. So to help people stay active with confidence while keeping their headsets clean, later this month we're releasing the Meta Quest 2 Active Pack. Available online in the Meta Store on October 25th. De erre kellett volna menniük amúgy jobban, hogy a kiegészítőkkel pénzt szerezni, azt én szerintem jobb, hogy most megemelték a Questnek az árát, amikor megint van nekünk a People have Pico also been már building some megint. really neat fitness accessories for Quest, like extension grips and custom handles. Ja, It's great to úgy see azt hiszem, this hogy most secondary ma market jelenti emerging. be a And this is just the mától van beginning. bejelentve As a part of the Made for Kiwinek Meta a program, battery formerly Oculus Ready, battery we're working with strapje. leading hardware makers Amit to amúgy bring more accessories to Quest starting igen, next igen, year. és Yes, there's hónapok more óta we can do tesztelem. with the power of the platform Volt for egy fitness idén overall. egy béta változat. This year we shipped one De of the erről sem features a beszélhetsz. lot of you were Nem asking tudom, for. elvileg már a Fitness bétáról lehet, hogy tracking on nem. the Meta Quest De az companion nem, app and az the is Help megvan, app de on az iOS. már nem működik. We've seen how important these kinds of Az rossz foundations volt. are for Már developers. hamar elromlott, And we nem know működtek fitness a is a lámpák space with a rajta. ton of opportunity right now. Idő után nem So lehetett this fall, egyszerre tölteni we're és releasing the használni. Fitness API De ez for most select már developers. működik, és It jó. lets people share De megkértek rá, hogy real-time beszéljek fitness majd data and róla, unlock csak még things nem. like custom stats or new levels based Na, on the progress fitness they're making. API beta, And in akkor case más you're the kind appok, of mit person tudom, who needs Google is some hozzáfér external a motivation, fitness next year we're adatait. also releasing a new way to share your fitness Mindenkinek progress odaadja. with Nem, selected már friends, applikációkba so lehet they can építeni, support you gondolom. along the way. Ja, hogy arra gondolsz, hogy Mit csinál? mit VR tudom én, fishing mi counts as an upper body workout. Yeah, good luck egy with Céber that. mondjuk, akkor But it's so eléri. exciting to watch fitness find Ja, its footing on Quest. pontosabban méri a When you can tie physical izzadásodat. interaction and digital objects together, the possibilities are really endless. They extend way beyond fitness. This is only the first step. It sure is. Thanks, Melissa. Thanks, Boz. As you've seen so far, you can have a lot of Boss, fun. az annyira olyan, mint You can boss hang out with lenne a neve. friends, do a workout, play a game. Sometimes you can do all three at once. Annyit melózott a But you kirúlt can a also helyen. get work done. And while games, social, and fitness are already here, Na work most is jön a really the business next class. major category of experiences that we want to unlock to bring VR to the next level. Ott a Mark. Úgy tett, mint hogyha a meeting lenne, tudod. Ja, And if we're talking about work, let's get my boss back in the Hey, picture. milyen nehéz lehet Hey, ott Mark. mindenkinek mindig mosolyogni You know, the mellette. potential here is pretty huge. You know, like a lot of companies, we're planning for a future Sokáig where senki work is mellett more nem marad, mert distributed. elsétál. But as in-person work ramps up, Látod, készültreképpen megy tovább. Valaki egy ilyen stáb megy vele, hogy az irodát tartsa ott. Ja, ők fáradtak lehetnek, nekik nem kell fitness. the way that distributed teams actually work together. I mean, no doubt. There are parts of being around other people that you just can't replace with video calls. It's true for hanging out with friends too, and it's true for work.
Yeah, I mean, the feeling of presence that you get from VR, even today, can already be better than video. De amúgy, hogyha megnézed mind a kettővel, a Bozzal is, meg a Zuckerberggel is, egy külön-külön mondjuk egy podcastet, amiben bemennek, akkor mind a kettő rohadt érdekesen, rohadt jól, és tényleg hozzáértően beszél róla. Tehát most itt így marketinges bullshit-et nyomják, meg minden, de mind a kettő rettenetesen nagyon ért hozzá, és nagyon is tudja, hogy mi történik. Tehát, hogy nagyon tudják, hogy mi az a... Nem csak úgy... Tehát tényleg passió, vagy hogy hívják ezt, hogy tényleg érdekli, szenvedélyük, igen. Tehát... lehet, hogy rajtuk igazából röhögni, hogy mit tudom én, mászkálnak meg. De amúgy értenek hozzá, tehát tudják, hogy miről beszélnek. És mondom, mindig érdekes dolgokat mondanak el, meg azt, hogy hogyan, mik a problémák, mik azok, amiket meg kell oldaniuk, hogy működjön, meg mit tudom én, vagy milyen dolgok vannak. Tényleg érdekli mind a kettőt. We build Horizon workrooms as a first step towards a virtual office in the metaverse. It feels more like being there than any video call. You see more of people's body language, and the spatial audio gives you a sense of each person's place in the room. And you can have side conversations with the people sitting next to you or gesture without physically being there together. It's hard to fully wrap your head around this until you get to experience it. We've been holding a bunch of our team meetings and workrooms over the last year, and it's amazing how much better it can be. There's just something magical about creating that feeling of being around people. Once you've experienced it, you know it's the future. So we're continuing to improve the workrooms experience, and starting early next year, you're going to be able to join workrooms through Zoom too. We're also introducing breakout groups, so your team can shift from a big group presentation into smaller discussions in the same room. Mondjuk ezt én annyira nem értem, ezt miért erőltetik annyira. Alapvetően nem lenne hülyeség, csak jelenleg még a PS2-ben nem mondanám azt, hogy pont az a felbontás van, hogy például egy monitort nézzél benne. De alapvetően amúgy szerintem nem nekem ezek a meetingek, hogy... Jó, de te otthon... Nagy cég az nem akar meetingelni úgy, mintha rajzfilm figurák lennének, szerintem. Ez ilyen komolytalan. Én amúgy csináltam ilyen meetinget, mert dolgozom olyanokkal, akik így, akiknek lehet ilyet mutogatni. És akkor ő volt webkamerával, meg számítógépről, és hadonáztam így a tábla előtt, hogy akkor mit hogy csinálom majd. Működik a dolog, csak nem tudom, annyira nagy cégeknél szerintem ez ilyen komolytalan, hogy akkor most mind rajzfilm figurák leszünk, és ez lesz a megbeszélés online. Hát, hogy nem hiszem, hogy meggyőzhetők arról, hogy ez jobb, mint a sima webkamerával. Alapvetően amúgy nem annyira rosszak ezek az avatárok, hogyha szemtől volt van. Nem tudom, hogy mostában találkoztál-e horizonos avatárral játékban. De nem olyan rosszak. A Forever VR-ban például ezek vannak. Szerintem nem olyan gáz. So this is an important moment. Virtual reality isn't some obscure hobby anymore. Millions of people use it to play games, work out, collaborate, or just have fun. Everyone from the newest indie developers to the most established tech companies are getting into this space. But for virtual reality to really reach its full potential, we need to get to the point where the 200 million people who buy new PCs each year for work can do some or all of their work even better in the metaverse. At Meta, we're focused on building the fundamental technology that will help bring the metaverse to life. Whether that's in virtual reality, augmented reality, or the social presence layer across both. What if you could collaborate with colleagues as if you were right there together? Ez az, amit nem lehet csinálni VR-ban. What if you had that perfect work setup and tools to design new things integrated right into the world around you? What if you could overlay your work and the people you're interacting with right on top of the physical world? This device would help you be more present, more productive, more you. So to deliver this, you'd need better quality graphics and tech that seamlessly works in both virtual and physical worlds. So you can interact with people around you, be fully immersed when you want, and flow between states effortlessly. You need something comfortable with much richer ways to communicate. Bejelentenének egy sima, nem a következő VR eszköz, hanem egy sima AR szemüveget. Mindenki meglepődne. Ami úgy néz ki, mint egy napszemüveg. Hát az szerintem, mondjuk ha olyan hétköznapi élethelyzetben, az
sokkal jobban el tudom képzelni, hogy ez lesz majd, ilyen szemüvegek, és akkor úgy, mint ugye az, hogy a VR-t a fejedre vedd, de én nagyon jól tudom, hogy a VR-nak megvan a maga szerepe, amikor viszont nem lehet az, hogy amikor izolálnod kell magad. És itt van az. Na, eszköz. És hát váltottak akkor, Aj, milyen puha lett már, itt érzem, hogy milyen puha. Ugye már érzed a szádban, pedig nem is szabad szájban. A Quest Pro controller kíváncsi vagyok, hogy működik-e a Quest headsettel, 2-vel. Mert hogy vannak ilyen kis pletykák, hogy működni fog Quest 2-vel. De ez még pletyka. Quest Pro is the first in our new line of advanced headsets, built to expand what's possible in VR. It takes what people love about Quest 2 and adds a bunch of new technologies to help you do more in the metaverse. It's made for collaboration and creativity. It delivers more expression and a deeper feeling of connection than any other technology. De igen, most nekem is azért a fejem, hogy mondtál, hogy ezt így pár év, tehát másfél év múlva kinyírják, akkor tök jó, hogy most megveheted drágán. So whether you're looking to work in a new way, or if you just want the very best experience that's available today, Quest Pro sets the standard. So to get into the details, let's check in with Angela Chang, who leads our Quest Pro. Most fognak a dolgokról beszélni, csak most egyre azt mondta, hogy ez a legjobb cucc a piacon, és ezt el is hisszük neki. Na, megint átmegy VR-ba. Ja, nem. Csak olyan fej alatt tényleg, hogy nehéz megkülönböztetni, mikor igazi, meg mikor nem. Ez tényleg izé? Nem mondod, várjál már, ez VR! Várjál, a háttér csak, tehát a körülítés, ami körülöttük. Nem tudom. Mindjárt kiderül. Mert dolgoznak ilyen AI cuccal, ami... Szóval hátul van a batteri. Right. We wanted to ensure a seamless transition from the physical world to the virtual. So our new headset design with this open periphery lets you see the physical room you're in. Amit még nem is You can mondtak, quickly az jot ára. down a note, grab something on your desk, or just be aware of what's happening around you. But you can also use Quest Pro's magnetic light blockers for a more immersive experience whenever you like. We've also redesigned the whole optical stack to make it better than anything we've shipped before. The new pancake lenses work by folding light over several times and let us make the display 40% thinner compared to Quest 2. The new lenses aren't just thinner, they also put more pixels in the center, giving you sharper, clearer visuals, which makes reading text a whole lot easier. Yeah, and the LCD displays have 37% more pixels per inch than Quest 2. And thanks to our new local dimming technology, 75% more contrast, richer and more vibrant colors that just make VR even more engaging. This is also our first device to use the new Snapdragon XR2 Plus processor that we worked on with Qualcomm. It's optimized for VR, so Quest Pro runs at 50% more power with better thermal dissipation, which gets a significantly better performance. And this is the first new chip from our deep partnership with Qualcomm. And don't forget, the touch controllers are also new. Yeah, the controllers are now basically their own. Ez nagyon kemény, amit a kontrollerrel csináltak tényleg. We've re-engineered them to track themselves and also. Gyakorlatilag két külön mobileszköz van a kezedben, ami elvégzi helyben a számítást, és csak azt küldi át a headsetre, amit már ő. Igen. Ha ez kurva jól működik, akkor elég pontos lesz a követése. So when you pick them up, they also feel a lot more balanced and natural in your hands without that LED ring. You can even add a stylus tip on the controllers, turning them into tools for writing or sketching. You can try this on the whiteboard in workrooms, where you just flip them around and write directly against your own physical desk. Yeah, it's a good example of how this device unlocks entirely new things. Mondjuk ezt most is lehet a Horizon Worlds-be a sima Quest controllerrel így rajta. Ja, persze, nem lehet egy kis stylus rányomni, hogy nyomásérzékeny valami legyen, szóval. Jó, mondjuk mi ezt nyomod hozzá? Asztalhoz. Hát, ugye a VR-ba... Ja, tényleg? Hát asztalt meg le tudod rajtolni magadnak, szóval nem pont. Igen. Asztalt berakod a VR-ba. Azt csináltam is. Another key technology for enabling collaborative meetings virtually is mixed reality, where we have to account for both the physical and digital elements in the environment.
Yeah, being able to blend the world around you with the virtual world and bring all the creative and Viszont ezeket a mixed reality dolgokat meg kell lépniük ahhoz, hogy az AR működjön. Tehát nem véletlen, hogy az Apple is akar egy legalább most valahogy valami VR MR szemüveget csinál, mert nem tudnak szemüvegre átlépni napszemüveg méretűre, hogyha nem tudják, hogy működik. Our family of AI-powered tools that help developers build VR experiences that incorporate the physical world. We built mixed reality into our SDK. Nagyon sok animét nézek, mert nekem fel se tűnt, hogy lila a haja. Tehát, hogy így... Vagy nem azt néztem, nem tudom, de... Lehet, hogy bukott egy fogadást. Absolutely. Quest Pro uses high-resolution cameras that capture 4 times as many pixels as Quest 2, and an additional RGB camera to turn pass-through into full color, along with a depth system made to understand your environment and work with it. Yeah, you can see the people around you, and with scene understanding and anchoring, objects in your room can become part of the virtual experience. This is going to unlock some really interesting new uses. And this is just the beginning for mixed reality. Mondjuk valószínűleg lehet még így is olcsóbb lesz, mint egy HoloLens. Akkor viszont ez azért sokkal jobban áll. Tehát, ha egy HoloLens-el tud versenyezni, hát kiderül. Mondjuk a HoloLens az nem lett annyira használható. Az a HoloLens azt nem használják izére, azt otthonra senki nem használja, azt megbaszott drága volt. Nem, de az olyan, hogy abból olyan hiány volt, hogy konkrétan ugye a légitársaságok nem jutottak hozzá, mert hogy nekik meg kellett, mert HoloLens-ről azt csinálják, hogy amikor átnézik a képet, és mondjuk valamit találnak, mit tudom én, egy csavart, hogy át kell izélni, akkor le van a szektorokra bontva egy hatalmas nagy ugye, repülő, és akkor így nagyon egyszerűen be tudják jelölni így a HoloLens-en keresztül a levegőben, hogy itt ezt át kell nézni, vagy valami, vagy így tudod így csekkolni a dolgokat, és rohadt hasznos, mert itt ilyen hatalmas egy papírtömbökkel kéne menni, vagy laptoppal, nagyon nehéz munka. But facial expressions and body language will be total game changers for remote meetings and virtual performances in the metaverse. This is another reason why Quest Pro is a big step forward for communication, including for work. More people work in distributed teams now, and being able to share a space with your coworkers and feel like you're really together is something that's still missing. We spoke a bit before about how workrooms on Quest 2 is already unique for virtual meetings. It's going to be even more powerful when people's avatars can show more facial expressions. Vagy persze, ez egyértelmű. One of the challenges for distributed work is how to bring people together to interact in a shared space. If a few people are in a conference room and a few more are dialing in, the experience is just never really that great. So we're building a better way, using everything Quest Pro brings to the table, and we call it Magic Room. It lets you meet in mixed reality and share the same space. You can use a whiteboard, bring in 3D objects. Everyone is present and has the same tools, whether they're in full VR or in mixed reality. We think that this will help hybrid teams collaborate, and we're hoping to ship this next year. Now, these are just some of the things that are going to be possible with Quest Pro. This is a high-end device. Ja, persze, nem, hát ezt már most is megoldják webkamerával, érted? Mondjuk akkor lenne a jó, ha normálisan működne. $1500. És akkor Void meg mondja, hogy hogy semmit nem talál le Bradley, de az képest eddig minden összejött, amit... Igen, $1500. $1500 az ma mennyibe kerül, mert holnap nem tudom, de hogy ma mennyibe kerül. De ez ugye adó nélkül, szóval simán lehetne. Hát ez 662 ezer, de mondjuk 2000 euróval számolok, mert hogy adó, meg nem tudom én, eurózóna. 856 ezer, hát igen. Ma lehet, hogy holnap már 900 lesz, de... It's also going to work with Meta's other main work products, Workplace and Portal. Mert ugye digital office, we think can make distributed work so much better. And we're not the only ones who are optimistic about the future of work in the metaverse. Over the last year, we've been working with dozens of partners to create new experiences for people who are looking to get things done in VR and beyond. At Connect last year, we spoke about potential for creative people to work in true 3D.
And next year, we're going to have a great option for that. Autodesk is updating their collaborative design review app to take advantage of the new possibilities unlocked by the Quest Pro. And Adobe is also working to help people get more done in VR. Next year, they'll begin releasing a suite of apps for professional 3D creators, designers, and artists, from collaborative design reviews to Substance 3D modelers using Quest Pro's controllers. Adobe előfizetés. Adobe-nak nem szabad semmit se eladni, mert rögtön előfizetésbe teszi és Yeah, I know you got a special guest lineup to talk about this one, so I'll leave you to it. Have fun! Alright, yeah, I'm excited for this. Thanks, Angela. Microsoft has been at the heart of work and computing since the earliest days, and they're one of the many companies across our industry that are now building the future of the metaverse. And as Quest Pro makes new kinds of work possible in VR, I'm really excited to be able to work with them. So to talk more about this, I'm here with Microsoft's chairman and CEO. Azt nem az, hogy Xboxon fog működni, mert... Hi Mark, it's great to be here with you, and congrats on the Meta Quest Pro. Na, mit akar? Thanks. I'm glad we can finally share this with the world. Now, we knew early on that we wanted this to be a great device for getting work done, and working with Microsoft is a big part of making that happen. Do you want to share a little bit more about... Nézd már, a HoloLensnek az utódja lesz. As you said, at Microsoft, we're incredibly excited about the metaverse and how digital and physical worlds are coming together and transforming everything. Hát vagy szoftveresen. Mert a HoloLens az 2000. Amúgy az is lehet, hogy amúgy a szoftver alapot azt adhatja esetleg visszajönni. To ensure that our software can benefit users. Megpróbálják. Ott van, a software benefit. Az, amit mondasz, megosztják a szoftvereket, HoloLens. Hát nem mindenki a saját metaverzumát kalapálja, hanem akkor azt mondják, hogy mondjuk azért, ha a Meta meg a Microsoft így összeáll, és akkor azt mondják, hogy csináljunk valamit így, abból a kis pénzből, ami nekünk így van. Az nem nagyon lesz semmi más versenyképes mellette. So why don't we start there? No, absolutely, Mark. Microsoft Teams is the most csak a Teams összekapcsolásról beszélnek, ez elég kis pályás. Az a baj, hogy a HoloLens is olyan, nincsenek rá szoftverek, meg adnak kell írni rá, tehát hogy ez nem olyan sok mindent tudsz megosztani. Is looking for new ways to reconnect, re-energize their workforce at home, in the office, and everywhere in between. And that's why we are bringing Microsoft Teams, immersive meeting experience to Meta Quest, in order to give people new ways to connect with each other. You can connect, share, collaborate as though you were together. Jó, mondjuk sokan használják a Microsoft Teams-et, tehát hogy ez ugye az egy ilyen Discord, csak vállalkozóknak. Ja, melónál mi is azt használjuk. Ha ez kijön, akkor majd onnan jelentkezek be legközelebb a meetingre. So people will be able to join a Teams meeting directly from workrooms. And we think that this kind of cross-device, cross-screen experience will be the foundation of the virtual office of the future. But this goes beyond Teams. Another big piece of your work platform is coming to Quest, right? No, that's absolutely right. We've been thinking about how to bring the power of Microsoft 365 and Windows 365 to 3D spaces to really help drive productivity and enable you to create, communicate, and collaborate in completely new ways. So with Microsoft 365 coming to Quest, you'll be able to interact with sort of content from all your favorite productivity apps, right? Whether it's Word, Excel, PowerPoint, Outlook, giving you even more flexibility in how you collaborate and get work done. And with Windows 365 coming to Quest, you'll have a new way to securely stream the entire Windows experience, including all the personalized apps, content settings to your VR device with the full power of Windows and Windows applications. So this is going to be great for anyone who wants to build out their virtual office on Quest Pro. So you'll have a great Microsoft Teams experience through VR, a way to join Teams meetings and workrooms, and you'll have the whole Microsoft 365 suite available too. And for bigger companies who want to roll out VR devices, tehát akkor így oldják meg, hogy tényleg ne kelljen. Tehát ugye nagyon mondogatta Zuckerberg, hogy majd a jövőben nem laptopot használnak az emberek munkára sem, hanem... És akkor így oldják meg, hogy a productivity Microsoft termékek azok jönnek át Questre.
and Microsoft Intune in combination will support Meta Quest and Meta Quest Pro. This means companies that want to provision these devices can be confident. Mondjuk eddig is tudták, csak gép kellett hozzá. Mikor annó először játszottam a Roboricall-al, akkor az jutott eszembe, hogy no, ez egy jó cucc, de majd ha kijön az Excel, az milyen király lesz VR-ban. That's absolutely right, Mark. I'm really excited about gaming. Várj, gamingről van szó. One thing we have learned is how immersive experiences in gaming can help create real community. Ami most támogatja, ez a Many people are already playing our most popular games like Flight Simulator and Minecraft in VR meg today. Minecraft, csak nincsen Questre még Minecraft. Mi? Na! Hoppá! Végre natívan! Ez az! Ez annyira nem egy nagy szám. Mi? Az Xcloud végre? Ez mindenhol elfut az Xcloud. Tudom, de hackelni kellett az Xcloud. A Questre. It's early days, but we're excited for what's to come. És én nagyon használom az Xcloudot a Steam Decken például. I'm down for that. All right, thanks so much for joining us today, Satya. Igen, mennyire jó amúgy Steam Decken. Teljesen tökéletes. Amúgy én is berendeltem már, szóval... Azt meg nekem mondtad. Hát akkor még nem, akkor még csak befoglaltam. Ja. Mi már meg is már jön? Úton? Tegnap vettem meg konkrétan. Wow. Nem tudom mennyi idő lesz, mire ide ér. 2 hét. Hamarabb nem számíts 2. They work with 3/4 of the companies 2-4 of the hetet Fortune írtak, Global hogy... 500. So they have a pretty big De hamarabb impact nem on jön how meg, many ez businesses work. Szinte And now, Accenture's chair and CEO, Julie Sweet, is going to join me to talk more about what's coming next. A Microsoftnak ugye nagyon fontos az Xcloud, meg a Gamepad, szóval... Most lehet Fortnite-ozni Questen amúgy így, mert az ráadásul ingyen működik, ahhoz még előfizetése kell a Gamepad-hoz. Ennyi, tehát Fortnite-ozhatsz Questen. Even prior to the pandemic, we were probably the largest global company with a truly remote workforce. And we saw the potential for new technology. Na megint dolgozhatunk benne. Igen, most tehát a Quest Pro miatt egyértelmű, hogy ezt nyomatják, ez minket annyira nem érdekel, bár mondjuk biztos jó lesz a címveg, de nem 1 millió. Az a baj, tudod, van egy az, hogy a USA, EU között a vám, és akkor még utána rájön a nemzeteknek az adója, ami 27%. És Magyarországon az izé. Tehát, hogy így, ha USA-ból berendelnéd 1500-ért, akkor is még rájönne a vám, az adó, és akkor, vagyis az áfa, és akkor így 1 millió forint. Ez a vicc, hogy nálunk minden sokkal drágább, mint bármi a világon. Hála a 27%-os áfán. Nem baj, Viktor most azt mondta, hogy technológiában Magyarország az nagyon ott van, majd lesz saját headsetünk lehet. Végül is a lölő az okosabb, mint a Zuckerberg, én úgy tudom. Úgyhogy... You've been doing at your scale has been impressive. Biztos, hogy We think that working in the metaverse, és úgy fogják hívni a headsetet, hogy Andi. And bringing together hardware, software and services. Vagy milyen Andrea amúgy? Absolutely, Mark. Várkonyi? Hát akkor ott van! Bandi! Reinventing how you interact with customers, what products and services you offer, how you make and distribute them, and how you engage with your people, from employee onboarding and training to collaboration and personal productivity. And VR will play a huge role. Yeah, VR has been especially olyan kicsit olyan az a felső, mintha még nem lenne kész. Tehát egy ilyen... Pedig biztos lehet volna, hogy majdnem annyit ér, mint a lakásod. Valami, nem tudom, de mit a tőzsdés lenne, nem figyeltem. Olyan, mint egy ingyen skin. Ingyen NFT mindenkinek. Jó, amúgy tényleg olyan, mint egy recseszett skin, de... The advances in Meta's visionary hardware and software, coupled with the integration with Microsoft's market-leading technology and Accenture's unmatched expertise, bringing the best of tech to industry to create practical, real-world uses and unlock tangible value. This will be game-changing for scaling the metaverse in the enterprise. Amúgy most akkor ez folyik, hogy igazából munkásokat lapátolnak be a metaverzumba. Hát nem Magyarországon meg nincsen tanárok sem, hogy munkásokat csinálnak. Ja, hát... De hát mi tech nemzet vagyunk. Most a főispánok után jönnek majd, nem tudom, a
Cyber-ispánok, hogy nem tudom. Cyber-ispán, ez az! Én akarok lenni az első Cyber-ispán a földön, de most ezt lefoglalom tőled, ezt lopom. Cyber-ispán, hallod? Most Akkun nevet kéne találnom, akkor értem. Cyber-ispán, te jó. Jó, így át is írom magam the many ways enterprises adopt them at scale. This collaboration is a very exciting opportunity for our three companies to bring the future to life for enterprises, businesses, and our customers. And this is just the start. This has the potential to accelerate the future of work for so many enterprises. Thanks so much. Mondjuk a vállalati szinten ez $1500, hát nem egy nagy pénz, csak azért apró pénz. Olcsó. Rohadt olcsó, hát mondom, hogy a HoloLens azt hiszem $2000 vagy $2500, ha nem 3000. Ez így semmi, viccesen olcsó. Mi mondhatjuk, hogy jaj, 1 millió forint, de amúgy meg ez egy olyan röhelyesen olcsó cucc. Ezt jól használja valaki. Nem a headset a drága, a szoftvert megírni rá. Na az, ott amikor 30 milliót kifizetsz arra, hogy Ez az Ez egy új lesz. Nem az, a zene, a új League of Legends-nek az enemy. Ez nincs még benne? Nem, a nincs, a 2D óta nincsen benne LOL zene. Szóval most új LOL zene jön. Ugye azon kívül, hogy mixed reality-tel. Mondjuk a mixed reality elég jól működik szerintem a Quest 2-n is. Nem rossz. Követtem akciósan ezt a Vermiliont, és ott van ilyen, hogy mixed reality. És elég érdekes élmény így állni a szobámba, és oké, és fekete-fehér, meg ilyen szar mosott a kép, de olyan fura, hogy ott van egy ilyen idős. Lehet festegetni. Ez már egy másik szint, amikor nagy felbontású a kép, meg színes minden. With virtual worlds becoming accessible across all your devices, with Quest Pro bringing mixed reality to the world, megnézem, hogy a Valve bejelentette egy VR-szemelyen. We have a lot to build. Pont most közben megy ez. Nem, tudja, mint a Múltkor. Nem. We're gonna need to shift gears. If you're joining us in VR, hold tight, and I'll see you in a sec. Na, azt mondja, hogy kapaszkodjunk. Még a Words-be is nézhettük volna. Alá elérhető lenne. Mondjuk a Venue-ba lehet nézni. Most a legutóbbit ott néztem talán. Na, itt vannak az új generációs avatar. Mondtam, hogy kell egy új generációs avatar, mert mindig kell. Now, it's a lot of work to build AI to auto-generate these for billions of people, and then give everyone the tools to make sure that your avatar feels like your own. But I'm excited to start rolling these out later next year on phones, VR headsets, and more. So, while I'm excited for this next generation of avatars, we are also seeing a lot of developers and partners building great experiences with our current generation of avatars as well. So now, let's meet up with Igrim, who leads our avatars work, to discuss the latest on our avatars and what you can do with them. Hey, Igrim. Hey, Mark. Tudod, végre a lába van az avataroknak, te jó ég. Igen, amúgy. Yes, we have so many exciting things going on. Our first milestone is making it so you could use your avatar across all of our apps and in VR. Sok avatar a nézőközönségben, meg ott lábatlankodik. Ja, már amúgy egyrészt jó, ilyen AI predikciós avatárok vannak, a múltkor volt a Metának is egy ilyen videója, hogy nem kell hozzá lábra semmi érzékelés, kitalálja, hogy hogyan mozog. De ha valaki más is Redditre töltött fel egy fejlesztő, hogy így lefekszel, és akkor nagyjából belőli, hogy hol van a lábad akkor. Igen, meg ugye VR-ban nem is úgy mozogsz, mint az életben, hanem nyomod a pöcköt, hogy mozog. Tehát, hogy nem is nagyon tudja lekövetni azt, hogy mozog a lábad, mert nem úgy mozog, tehát állsz egy helyben. Hát ugye már a könyököt nem tudja, tehát már a könyök problémás. Yeah, I think avatars in video chat are going to be like this third mode, between video on and video off. You can still express yourself and react, but you're not on camera, so
De amúgy ennek is amúgy itt is az kellene lennie a Horizon Worlds-nél is. Ugyanannak, mint a VR chatben, hogy a VR RAM, ami erre való formátum, az működjön. Tehát és akkor már nem kellene minden héten új izét csinálniuk, új avatarrendszert, hanem kitalálni azt, hogy a VR RAM-nek mit tudom én legyen 20 000 poligonos, de hogy valami limitet kitalálni, és utána működne, mert megcsinálnak az emberek a saját avatarokat. Miért kell mindig a humán formánál maradni, ha valaki mondjuk prókalány akar lenni? Ja, főleg ennyire kötöttre tényleg, hogy beállíthatod, hogy nagyobb legyen a szemem, meg kék vagy zöld. Most amúgy, hogyha bemész egy VR chatbe, akkor az embereknek a 90%-a, legalábbis ha férfi, nem lehet, vagy nem tudom, tehát hogyha Magyarországon férfiként lenne bejegyezve, mert hogy itt két nem van, az anyja nő és az a férfi, akkor mindenki női izébe lenne, tehát egy női avatártestbe. Szóval, hogy így... Yes, we're testing this with a small group of partners now and plan to release this more broadly next year. Viktor meg ne tudja, hogy így működik, mindenbe betiltja a VR. Since the tools that you can import are pretty basic. But over the next year or two, as all these new tools and styles become available, and as the hundreds of people that we have working on avatars keep improving the system, az avatar systembe, hogy beletegyetettél tényleg, megint új avatar system. Our interoperable avatar stack will offer a much simpler and better experience. And speaking of making it easy, egyszer kéne jó megcsinálni, és akkor we have some news about the avatar store too. Avatar Store, tessék, itt az NFT. Ezért nem nyílt, mint a VR chat, mert az ugye nyílt. Bár ott is el lehet adni, csak na mindegy. Oda azt teszel be, amit akarsz, itt meg majd jó megveszed, amit. Így van. Ami rózsaszín. Így van. Hát ez mondjuk egy kurva nagy öngól maguknak. Ha nyíltra akarják csinálni, akkor ez mi a faszom? Igen, egyébként ez a nyílt dolog, az NFT-kkel, ez nincs, nem passzol össze. Tehát kettő együtt nem tud működni. Nem. És ez rosszul. És ráadásul az NFT-vel az a baj, hogyha valamit megcsinálsz, akkor utána muszáj ahhoz ragaszkodnod. Tehát az NFT nem megvásárolható. Tehát, hogyha valami valahogyan kinéz, akkor hiába változtatsz egy új avatárrendszert, nem tudod hozzáigazítani a régit. Ki kell lopnod a régit, mert nem fog kompatibilis lenni. Na, ott a láb. Na, meséljetek, hogy működik a Legs. Na! Legs! I know you've been waiting for this. I think everyone has been waiting for this. But seriously, the legs are hard, which is why other virtual reality systems don't have them either. And the perceptual science behind this is actually quite interesting. Now, we discovered early on that your brain is a lot more willing to accept a rendering of a part of you as long as it's accurately positioned. But if it's rendered in the wrong place, then it just feels terrible and it breaks the whole feeling of presence and immersion. So that's why we started off showing just controllers, but not your whole arms. Yeah, if the system showed my elbow in the wrong place, it would feel like my arm was broken. Yeah, but as we got better at tracking and predicting your arm position, then we can add your whole arms to the avatar stack. Mert ha valami beleakad a kezed, valami beleakad a kezed VR-ba, akkor ott beleakad, de a valóságban meg... Yeah, so with standalone virtual reality headsets, understanding your leg position is surprisingly difficult because of occlusion. So if your legs are under a desk or if your arms block your view of them, then your headset can't see them directly and you need to build an AI model to predict your whole body position. And this really needs to work reliably, so it just feels natural. Yeah, so that's why we're going to bring legs to Horizon first. And we're going to keep bringing them to more and more experiences over time as we improve our technology stack. Ja, arról beszélnek, hogy AI-jal fogják emulálni a custom avatar actions and behaviors for the experiences they want to create. That's coming next year too, and I'm looking forward to see what all of you will build. Ugye külső szenzorok nélkül működik, és egész jól megjósolja azt, hogy valójában hogyan van a lábad, abból, hogy a karod meg a fejed hogy van a térben. Azért ez elég durva. With Horizon worlds and workrooms,
We're already starting to see early glimpses of what this social metaverse could look like. Just check out some of the things that are happening already. Creators are building social spaces like the Soapstone Comedy Club, the Stew, a hip-hop recording studio, Nope World, and a whole lot more. And as this social-first platform takes shape, we're thinking about the virtual space that you will call home. When you first put on your VR headset or open Horizon, you're going to land in your own personal space. Somewhere that you can design and decorate and make your own, invite your friends to hang out, get work done, or just relax and use it to jump into any experience. All right, now let's take a look at what's next. Ennyi. Ez most konkrétan arról szólt, hogy vannak lábaim, köszi. Ja. Mondjuk ez jó dolog szerintem, hogyha jól működne, mert mondjuk VR chatban is az az igazi, akinek van rendes full body-ja, de az jó drága. Virtual reality for full immersion, and mixed reality for blending physical and virtual worlds. Looking towards the future, the last set of experiences that need to get built is augmented reality, where you see digital objects overlaid perfectly on the world around you. And the fundamental technologies across the stack to build full augmented reality glasses are coming together. The waveguide displays, sensors, silicon, AI, and more. I've seen a lot of these pieces working in the lab, and it's awesome. Now, I think that this is some of the most amazing technology in existence right now, and it's going to be really neat to see it come together into products over the next few years. Other pieces are coming along nicely too, like our Spark software that's already being used by creators to build AR experiences that more than 750 million people engage with monthly in our mobile apps. And developers are going to be able to start building a lot more mixed reality experiences on the path to full AR using Quest Pro. Now, one thing that makes AR so hard is that the form factor needs to be something that you wear outside, around other people, and potentially all szemüveg van a kezében? That's different from where VR is today. Nem tudom most. Glasses most lehet találgatni ezt, csak sima szemüveg, vagy csinálni. Vagy csak ellopta az egyik kollégájának a szemüvegét. The first is building on all the technology we need for full AR glasses and then working to fit it into the best glasses form factor we can. The second approach is starting with the ideal form factor and working to fit more and more technology into it over time. And we took our first step forward on this last year when we partnered with EssilorLuxottica to introduce Ray-Ban Stories. Ray-Ban Stories are our first ever smart glasses. You can take photos and videos, share a Google ezt próbálta megcsinálni, aztán nem elkasszálták azzal, hogy nem, az más volt. Személyiségjogok. Hát nem is volt, ők is úgy indultak, hogy egy kamera a szemüvegben. Nem, a Glass az rendesen működött ártucként. Azt én volt a fejem, tehát hogy jó, nem annyira nagyon bonyolult volt, de valami már működött. Ez most egyelőre csak felvesz, tehát hogy nem jelent meg semmit az arcodon. Ray-Ban Story had a fantastic first year. With Meta, we annyira szeretik az emberek ezt a Ray-Ban, de szerintem nem néz ki jól. And we keep launching new software updates to make the product even better. Soon we are launching the ability to call or text on Ray-Ban Story with your existing phone number, so you can stay connected and stay in the moment hands-free. We are also rolling out Spotify tab playback, so you can listen to music. Igen, ezt akarok, egy szemüveget, amivel zenét hallgatok. Kitaláltak a gondolataim. Ja igen, mert van benne fej, vagy füles, de hát gondolom, hogy annyira jó, mint a kettétől vesznek a hangzásra, tehát hogy így. Hát ez fantasztikus. És el akarják adni ezt, majd tudod, remélem, 1 millióért darabját, és egy kínai Bluetooth füles tudja. Ezt körülbelül. So this is the first product that we built together, but we've got bigger plans. So do you want to give a hint of where we're going? Well, we are working together on a new set of glasses to build a portal to the metaverse. It's an exciting multi-year project. And this is different from what we're already doing with Project Nazare. We view our partnership with Meta as a deep long-term partnership. Together, we will help bring augmented reality to life with beautiful design. All right, thanks, Rocco. Te még hozzátesz, hogy és milyen szépen beszélsz az agyvérzésed után is.
A lot of the underlying technology for the future of computing is still in the research phase. But we have working demos of this stuff. Füles szemüveget Hát semmi, csak most azt mondták, majd hogyha lesz AR szemüveg, ja, akkor tök jó lesz. Let's start with one of the technologies that we think is going to be really important for the future. I've talked a lot about neural interfaces in our research on EMG before, and we now have a working demo that lets you control an AR or VR device with motor neuron signals. Now, I'm not going to show you the headset this year, but here's what I'm seeing while I'm using this. No, just the gentlest flip of my thumb to check my messages. And with another quick movement, I can answer while I'm on the move, or I can even take a photo. Now, the goal here is to make these interfaces faster, higher bandwidth, and a lot more natural. All right, so to close us out today, let's check in with Michael to talk about our progress here and what still needs to get solved. Hey. Hi, Mark. The future that all that new technology is creating is one that will change the world every bit as much as personal computing and mobile. Yeah, and a big part of this is going to be building next-generation interfaces, like the neural interface EMG demo that we just showed. That's right. And there's an important lesson to nem tud eléggé marketing lelkes lenni, lehet az a baj. What we saw there was that the interface to the digital world, the graphical user interface, was what defined the user experience and opened up new possibilities. Meg keveset mondják, hogy super excited. Just can't do the job for classes that have to work in all the situations we encounter in the course ki of a tudnak day. kergetni a világból egy ilyen marketingből. Mindenki super excited volt mindenféle bemutatókon. A whole layer that can sense and reconstruct the world around you, understand the context in which you're using these devices, and also just help you get things done when you have these digital capabilities mixed with the physical world. And this is really the job for AI. Yes. In the long run, I'm confident that the most powerful way to interact with the metaverse will be through personalized AI. Thanks to the glasses, AI will be able to understand your context and will use that to help you proactively. Ideally, so seamlessly that you won't even notice. Now, combine that with electromyography technology, EMG, which uses the neuromuscular signals through your wrist directly as inputs, and you have an intuitive, almost frictionless interface. This will be the first truly human-centered interface. And a big part of that is that you won't have to learn how to use a rigid control scheme. Instead, the machine will learn and adapt to you as you use it. In neuroscience, this concept is known as co-adaptation. And what that means to all of us is that by combining machine learning with neuroscience, this future interface will work with each user to adapt to their unique differences in physiology, sizes, preferences, and expectations. Here, you can see two people playing an arcade game with EMG. They're both using the same gesture, but because no two people are exactly alike, they do it in slightly different ways. The neural interface continuously gets better over time at understanding each person. The potential for co-adaptation extends beyond normal gestures into some truly novel territory. Here, the algorithm is learning in real time how to respond to the EMG signals the person is sending with only the slightest of hand movements. Igen, mondjuk végül is erről szól az AI, hogy folyamatosan tanul. Alkalmazkodik, itt is azt mutatják, hogy hogyan tanítja meg azt, hogy hogyan, tehát hogy lényegében nem is mozgatja a kezét, de mégis tudja, csak abban, hogy rágondol, hogy balra vagy jobbra menjen az a macska, úgy megy a macska. Mert megtanulja az AI, hogy hogyan értelmezze az emberi idegrendszerből érkező jeleket. És ezt nem kell beépíteni, hanem elég felvenni, tehát nem olyan, hogy műteni kell az embert, hogy bekerüljön a kezébe egy ilyen érzékelő, felszorítod a karodra, és An example that I love is Carnegie Mellon University's NavCog project to help the visually impaired. Our Project Aria research classes can 3D map their surroundings, so CMU used them to build phone maps that enable the visually impaired to navigate more confidently indoors, where GPS signals often don't reach. Here's a look at how this works. For years, I've gotten around with the assistance of my guide dog, Flirt. I love and depend on her dearly, but a guide dog is not a navigation system. Juice bar is on your right. NavCog can change that. There is a ramp, 140 feet. What we're working on is a turn-by-turn
assistive technology that we've developed at Carnegie Mellon University. We teamed up with Reality Labs at Meta and started using their Project Aria research glasses to build a 3D Szóval map most of the a Pittsburgh International ilyen Airport. kutatószöveget használnak, ami feltérképezi a teret, és a vakok segíti navigálni, mert például nincsen GPS-jel az épületen belül, a kutya nem tud, ez nem egy térkép, és ezért segít a szemüveg vagy értelmező környezetet, hogy hova akar menni az ember. When you're building these systems that are oriented around people and how we experience the world, it opens up all of these new avenues to help us do more. Because it turns out Gondolom, hogy elolvassa például a feliratokat, hogy mi van, és akkor megmondja, hogy forduljál jobbra, hogyha boltba akarsz menni, vagy mit tudom én, hogy emeld fel a kezed egy kicsit magasabbra, és akkor ott lesz a tejföld, és akkor ezt értelmezi a szemüveg, és bemondja, hogy mit csinál. Helping the hearing impaired is also on the horizon, and that's another thing that runs in my family. I didn't set out to build glasses for my future self, but it does seem to be working out that way. There's so much more that the interface of the future will bring us, like the ability to right-click on a real object to find out information about it, control our devices without looking down, and get proactive assistance from a personalized digital assistant. We will one day be using this interface to do everything we do now, but more easily, plus a ton of things we haven't even thought of that we'll consider indispensable. Yeah, so one example is being able to build and manipulate complex 3D objects. And this is central to the metaverse, but it's hard to build 3D objects from scratch. It's much quicker and easier to just use physical objects as templates. Today, there's no easy way to do that. So we're researching two different technologies to solve that problem. The first one uses machine learning-based neural radiance fields to reconstruct the appearance of a 3D object from multiple 2D images taken at different angles. Az AI cuccokban már nagyon elő van a meta. Szerintem mindjárt mutatni fogják. So we're gonna scan Teddy, not just because he's super cute, but also because he's got the right dimensions and level of detail for what we're trying to replicate. Tehát, hogy csinálsz róla pár fotót, és csinál belőle 3D-s modellt. Vagy akár egy videót csinál belőle. And that's about it. Right now this takes some processing time, so we got it ready beforehand so we could check it out. Beteszi VR-ba, nézd. Oh, wow. Igen, ez elég szarul működik még jelenleg, bár ahogy nézem, Teddy elég jól néz ki, ahhoz képest. Az mondjuk elég király. Yeah, it's just a beautiful reproduction. The second technology captures geometry and appearance directly. So here we used a different technique called inverse rendering to scan an object into its digital twin and then bring it into augmented and virtual reality. And it responds dynamically to the lighting in the VR environment. And when you throw it in the air against a wall, or if you bounce it off the ground, it's going to respond the same way that the physical object would. So we used Spark to put the virtual object next to the physical one here. They're almost identical. Neither approach is real-time yet, and each has its limitations. But the goal is to let you quickly. Ezt még kombinálják az avatar rendszerrel. De most amúgy ennél egyszerűbb dolog nincsen az, hogy például egy lakást a Horizon Worlds-ben, VR chatben, vagy bárhol berendez. Tehát, hogy így, and as you mentioned earlier, avatars will come in a variety of styles, but one thing I know for sure. De hogy jön ez azzal össze, hogy ők pénzért akarnak mindent árulni a VR-ban? Tehát most beszkenneled a saját, nem tudom, növényedet, Teddy macidot, bármit, és akkor, ha ezt be akarod tenni, akkor fizess $5, vagy ez hogy lesz? Ez üti a kettő egymást. Eldönthetnék, hogy melyik irányba akarnak menni. This is one reason we believe the metaverse is going to be by far the most social computing platform. Vagy a kettő kombináció tényleg, hogy bármit bepakolhatsz, de itt egy store, hogyha neked nincs kedved ezzel szalakodni, itt van $5, itt van, és akkor vedd meg. Ezt el tudnám így képzelni. And you're right, one of the keys that will Stable Diffusion próbáltad már? truly represent us. Mit csinálsz? A Stable Diffusion. Nem ismerős, ez micsoda? And what sets codec avatars apart from other high-quality avatars that you might have seen is that they're fully drivable. So that means that they're not limited to preset movements or expressions. This is an avatar that you can control live in real time with
no need to render or export video. So it lehet, hogy pár percre hozok kaját, nem tudom, mennyit tart ez még? Nem tudom, olyan hosszú nekem. Generic characters that artists design. Of course, securing your avatar will be critical. Sőt, Krumpi nem jó kihűlve. About things like encryption and tying your avatar to an authenticated account. Ezeket már mutogatták régebben. But beyond privacy, we've continued to develop this technology. For example, it's now possible to change your virtual outfit whenever you want. Ja, igen, ezek nem igazi emberek itt most a képen, hanem avatarok. Expressions, eye contact, slight motions. Igen, egyébként ez tök jó, hogyha ezt kombinálják, ezt a... Te beszkennelsz telefonnal bárkit, akár magadat körbejáratod a mismerősöd, és bepakolhatod a valódi testedet avatarnak a VR-ban. During our visit to the lab in Redmond, I saw the second generation of our codec avatars. So these second generation avatars are pretty amazing, right? They're much closer to how you might want to show up in a setting like a work meeting. So I made one myself. Now we've made them a lot more expressive. And not just simple things most ez azért lerendelni, ez nem elég egy quest. But also the non-verbal cues that we rely on to communicate with each other and understand tone. Things like raising an eyebrow, squinting, widening my eyes, or scrunching my nose. You know, these avatars are way better at capturing those subtleties that define physical interactions. They're just much more natural. And being able to control the lighting on the avatars adds another dimension of life to them. When we move the light around, you can see how it interacts with my hair, it reflects on my skin, and you can even see it in my eyes. Now, these are awesome, but they also take a really long time to generate. So we're working on something that's a lot quicker for people to use. And we've made a lot of progress with what we call instant avatars. So here's Autumn from our RL Labs team doing a demo of the process to show exactly what goes into this. These are much quicker and easier to make. All you need for the scan is your phone, and you can pretty much do this anywhere with reasonable lighting. She scans her face from different angles with a neutral expression for about 30 seconds, then spends another minute and a half making a variety of expressions. Normál pozícióba, aztán pedig mindenhogy az arcod. Hi guys, my 3D avatar is ready for use in my phone or ez elég brutál jó. It just took a few hours to generate after my scan, and the team's working on making that processing a whole lot faster. Now, obviously, this isn't the same quality as you just saw with the 2.0 codec avatars. However, they're still pretty expressive and realistic. We're putting a whole lot of effort into developing these so anyone can easily create their own high-quality, realistic avatar for themselves. All right, thanks, Autumn. Now, this is some of the most inspiring stuff that I feel like we get to work on. So it's great that we're at the stage now where the research foundations that we've laid over the past years are really starting to show up in real products. For sure. There's still plenty left to do, and ez még minden kutatási egyelőre. It may or may not end up in our products, but it's definitely a glimpse of az a baj ezekkel a keynote-okkal, hogy nagyon előre mennek a jövőbe. Amúgy nem olyan nagy baj az, majd meg lesz csinálva valamikor. Nem olyan nagy baj az, nem csak mára van. Last year we laid out our vision for the future, and this year we're taking another big step on the path to get there. What we shared today is the first move towards the 200 million people who get new PCs every year, one day working in the metaverse. We're still early in this journey. The products that we showed today are a part of a roadmap that extends far into the future. Quest for consumers, Quest Pro for work and people who want the best VR experience that we can build today, and Ray-Ban Stories for smart glasses. And there are going to be more releases in each of these lines in the years to come. Nagyon ilyen elköszönőnek tűnik ez a sétálás. For augmented reality and neural interfaces. This is an exciting time to be working on the metaverse. We're investing in this because we believe that there's massive potential here. And we want to bring the best engineers, developers, artists, and like-minded partners together to help build this future. We're at the beginning of a new era in computing. Major shifts like this don't come around that often, but we're starting to see one now, and it's going to shape how people connect for decades to come. I want to discuss two values that we believe in deeply that you can expect us to bring to this work. The first is putting people at the center of everything we build. We believe that the next computing platform has the potential to be more social and more human than anything that's come before, if we build it correctly. That's why so much of what we've shown today
is about improving how we connect and interact. Ja. Building out Ryzen as social infrastructure for the metaverse, prioritizing hardware that supports facial expressions. Ja, generáltál. For people to meet and collaborate at work. Designing new avatars and photorealistic avatars. These are things that you prioritize if you're focused on helping people connect. Már az illatát is érzem. While the underlying technology is pretty inspiring de hol by van itself, the reason that we're in this is because it can bring you closer to other people. This is our company's DNA. It's in every service we build. Your friends on Facebook, your followers on Instagram, your family on WhatsApp. It's always about people. And that's how we hope to build the metaverse too. The second value is openness. In every generation of computing, there's been an open ecosystem and a closed ecosystem. There was Windows and Mac, then Android and iOS. Closed ecosystems focus on tight control and integration to create unique experiences and lock-in, although most of that value ends up flowing to the platform over time. Open ecosystems create value and grow through many companies working together, developers having lots of choices, and ultimately, more people sharing in the upside of what is created. An interesting thing about the history of computing is that different models have won out in different periods. It's not predetermined which will be the primary one this time around. But as someone who has experience building under both models, I strongly believe that an open, interoperable metaverse built by many different developers and companies is going to be better for everyone. Hát a sült krumpli. Elérhető még idén $1000. Is not just helping to build this open ecosystem, but making sure that the open ecosystem wins out in this next generation of the internet. Ez a Stable Diffusion, ez amúgy zseniális cucc, és ebből már használod, lehet videókat csinálni, tehát megmondod neki, hogy eszi a sült krumplit, miközben leesik, és akkor megcsinálja, vagy ezt már lehet használni bizonyos szinten 3D-s objektumok létrehozására is. Akkor képes leolvasni képet, hogy mi történik a képen, és akkor azt szöveggé alakítani. Nagyon durva. Nagyon durva. Tehát az, ami AI most van, is konkrétan ez a algoritmus, ez nagyon durva. Ja. Nem gondoltam volna, hogy az AI az itt fog tartani hamarosan. Sőt, szerintem nagyon sokan azt gondolták, hogy hát a művészek azok biztonságban vannak. Hát ilyet az AI, a gép az sose fog tudni rajzolni, érted? Amiket mostanában rajzol. Most az egyik, van ahol pont van egy ilyen AI, ami történetet ír, szóval még talán éppen időben vagyok. De amúgy már egyre több tud történetet írni, de azt mondjuk pont japánul tud még, de hogy megír egy sztorit, tehát akár nyomsz két gombot és... Jó, én mentem kajálni. Jó van, én is lezárom a streamet, mert már mondtam neked is, hogy éhes vagyok. Te is éhes vagy, úgyhogy egy ilyen sült krumplit, amit generáltál. Ha a Mark még hagyod belőle. Na jó van, köszönöm mindent. Jó van. Nézést. Jó van, én is köszi, hogy itt voltál. Hello. Na és mindenkinek köszi, hogy itt voltatok. Pápá, sziasztok! Majd kikerül ez a adásról, amikor. Hali-hali.